Prakasha Krishna Kirtana Jaya Bhakti Vilasha Vishuddha Vidya Vadhu Jivanarupa Krishna Kirtana Jaya Siddha Swarupa Ananda Payo Nidhi Varadana Kiriti Krishna Kirtana Jaya Lavana Murti Pade Pade Piyusha Shwadha Pradata Krishna Kirtana Jaya Prema Vidhata Srila Bhakti Noda Swatma Snapana Vidhana Krishna Kirtana Jaya Prema Nidana Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimati Bhakti Vedanta Swami Niti
Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatya Deshatarine Śrī Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Śrī Advaita Gadadhara Śivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jai Prabhupada, Jaya Prabhupada, Jaya Prabhupada, Srila Prabhupada. Jaya Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam, Jaya Radhe Shyam, Jaya Radhe.
Nitai Gaura Haribo, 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 Gaura Haribo. Jai Srila Prabhupada ki jai. Śrī Śrī Radha Shyama Sundar ki jai. Jai Nitai Gaur Premanandi. Hari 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 Bol. Akkor most minden működik? Jó. Eddig készüljetek előre fel, hogy ne kelljen annyi időt elveszteni, és Hare Krishna, everybody. Hare Krishna mindenkinek. Hare Krishna. And we are continuing our Śikṣāṣṭakam. Folytatjuk a Śikṣāṣṭakamot. And today we are finishing verse number 1. És ma befejezzük az első verset. And then in the ensuing weeks we'll do subsequent verses or even more than one verse. És a következő hetekben át fogjuk tekinteni a további verseket, lehet, hogy többet is, mint egyet egyszerre. Depending on what our acharyas, Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur say. Annak függvényében, hogy az ácsárjáink Bhaktivinoda Thakur és Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mit mondanak. Bhaktivinoda Thakur is very, very elaborate in this Bhajan Rahasya book. Bhaktivinoda Thakur a Bhajan Rahasya című könyvben nagyon hosszasan fejti ki. But it would require a lot of elaboration, which would make the course lengthy. De azt még nagyon ki lehetne fejteni, amitől meg nagyon hosszú lenne ez a szeminárium. So just a few points before we start. Néhány gondolat, mielőtt elkezdjük. Well, I guess I'm updating devotees out there because many have written to me about what's going on virus-wise here in Hungary. Néhány hír azoknak, akik a kamera túloldalán vannak, mert többen írtak nekem és érdeklődtek, hogy mi történik vírusügyben Magyarországon. Our preaching Harinam party, I think from there we contacted virus, some few devotees. A prédikáló csapatunkból, a Harinám csapatunkból néhányan összeszedték ezt a vírust. And that spread to Budapest temple. Ami elterjedt a budapesti templomban. So that a good number of devotees, residents, actually have it. Hogy néhány bentlakó bakta elkapta. Very mild symptoms. Szelíd szimptomáik vannak. And hopefully with no long-term effects, after effects. És remélhetőleg nem lesz hosszú távú utóhatása. Anyway, the temple is still shut down, right? A templom még be van zárva. Yeah. And there was some movement, of course, at Radhastami time, devotees between Budapest and here. És persze mentek bakták Budapest és a farm között Radhastami alkalommal. And so the farm ended up getting shut down for a week. És ezért a farmot is bezártuk egy hétre. Now it's open again. Most már megint nyitva van. That was a very good precautionary measure. Ez egy jó elővigyázatosság volt. But no one here who's been tested has it. De itt nincs senki, akit tesztelt, senki se lett pozitív, akit teszteltek. And no one sick. És senki sem beteg. So farm is back open again. A farm most megint nyitva van. And hoping soon Budapest temple will be also. És reméljük, hogy hamarosan a budapesti templom is újra kinyit. At least they will have herd immunity. Legalább lesz ez a milyen immunitás? Nyáimmunitás. At least as long as it lasts. Legalább ameddig tart.
Okay, some news. Unfortunately, on Radhastami, we weren't able to be fully open. Sajnos Radhastami nem tudtunk teljesen nyitva lenni. But as we discussed some months ago, Napareham in both English and Hungarian are now available. They're newly printed. De ahogy néhányat említettük, a Napáraiham angolul és magyarul is elérhető, újra nyomtattuk. I should have brought them. They're very, very beautiful. El kellett volna hoznom, nagyon-nagyon gyönyörűek. Very nice size. Nagyon books. szép a méret. And very good quality paper. És nagyon jó minőségű papírom van. And Śrī Bhakti Chintamani is still at the printers, coming out any day. És a Śrī Bhakti Chintamani még nyomdában van, bármelyik nap megjöhet. So devotees who haven't put in their order with Bhakti Devi, then you may do so. Azok a bakták, akik még nem rendelték meg Bhakti Devitől, megtehetik. And the next book, which should be out, I don't know, sometime in November. És a következő könyv, ami nem tudom, valamikor november körül jön ki, which will be this Sankalpa Kaumudi. That is also now with Sundara Prabhu in layout, or at least parts of it. ami a Sankalpa Kaumudi, és aminek már egy része Sundara Prabhunál van, aki a nyomdai előkészítést csinálja. And some devotees began Nitya Seva. One Bhaktin Zsuzsa just this morning came online. Néhány bakta elkezdett Nitya Szévát fizetni, például Bhaktin Zsuzsa ma reggel. So thank you for those, and my apologies, I don't have a list of everyone from this week. Köszönöm szépen nekik, és elnézést kérek, hogy nincs nálam a lista az egész hétről. But there are still days available, so. De még mindig vannak olyan napok, amik nem lettek lefedve. As I mentioned, we will be finishing first verse of Śrī Śikṣāṣṭakam. Ahogy említettem, ma befejezzük a Śrī Śikṣāṣṭakam első versét. And in the ensuing weeks, we will be doing the connected verses. És a következő hetekben a kapcsolódó verseket fogjuk megnézni. Or, according to Bhaktivinoda Thakur, those verses that elaborate on the 7 excellences. Vagyis, hogy Bhaktivinoda Thakur mondja, azokat a verseket, amelyek kifejtik a 7 kiválóságot. So, there are the 7 excellences of Śikṣāṣṭakam. Van a Śikṣāṣṭakam 7 Excuse kiválósága. me, of the holy name. A Szent névről. And verses 2 to 8 are an elaboration of these 7 excellences. És a másodiktól a 8. versig az ennek a 7 kiválóságnak a kifejtése. So, what we're doing now will elaborate on further. Tehát amit most csinálunk, azt majd jobban ki fogjuk fejteni. But it'll be more than an elaboration. I'll have to meditate a little just on whether we want to actually follow all the procedure of this little book. De egy kicsit ez több lesz, mint ennek a kifejtése, majd meditálnom kell azon, hogy igazából akarom-e ennek a könyvnek a menetét követni. This Bhajan Rahasya. Ez a Bhajan Rahasya. It's a very interesting book. Egy nagyon érdekes könyv. It's simultaneously for beginners and most advanced. Egyszerre szól kezdőknek és a legfejlettebbeknek. So I've been trying to figure out whether it's actually possible to present the two at the same time. És azon gondolkodom, hogy lehet-e a kettőt egy időben prezentálni. So give me some time to think about that. Úgyhogy adjatok egy kis időt, hogy ezt átgondoljam. And in any case, we started a little late we had a little technical problems. Egy picit később kezdtük, volt néhány technikai probléma. A videó most jó, but I believe everything's okay now. De úgy tudom, hogy most minden rendben. So let's chant the verses together. Énekeljük el együtt a verseket. Okay. Chaito darpanamarjanam bhava mahadavagni nirvapanam
Shreya Koiravya Chandrika Vitaranam Vidyavadhu Jivanam Anandam Buddhi Vardhanam Pratipadam Punam Vitashvadanam Sarvatma Snapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam Nam Namakari Bahuda Nijasarva Shaktish Tatrapita Niyamita Smarane Nakala Etadrishi Tava Kripa Bhagavan Mamapi Durdaiva Midrisham Mihajanina Nuraga Trinadapi Sunichena Tarorapi Sahishnuna Amanena Manadeda Kirtaniya Shadahari Nadanam Najanam Nasundarim Kavitamba Jagadishakamaye Mamma Janmani Janmanishware Bhavatad Bhaktir Hoitu Ketvayi Ainanda Tanujakinkaram Patitamam Vishame Bhavam Buddho Kripaya Tavapada Pankaja Stita Duli Sadricha Vichintaya Nayanam Galadashrudaraya Vadanam Gadgadarudhaya Gira Pulaker Nichitam Vapukada Tavanam Agrahane Bhavishyati Jugayitam Nimishena Chakshusha Pravrishayitam Shunyayitam Jagat Sharvam Govinda Viharahiname Ashishyava Padaratam Pinashtumam Abdarshanam Marmahatam Karotuva Yata Tata Va Vivadat Olampato Mat Prananatastus Saevanapara. Jai, Hare Krishna. Shri Chaitanya Mahaprabhu ki Jai. As I was chanting, I was remembering that I had some exchange with someone, I can't remember whom. Ahogy énekeltem, emlékeztem rá, hogy kapcsolatban voltam valakivel. Just recently who was questioning whether Chaitanya Mahaprabhu had actually written this down. Nemrégiben valakivel, aki megkérdőjelezte, hogy ezt Chaitanya Mahaprabhu valóban leírta-e. Not whether he'd spoken it, but whether he'd actually written it. Nem, hogy mondta-e, de hogy tényleg leírta-e. His argument was that in Chaitanya Charitamrita, Lord Chaitanya is just saying these verses to Swarup Damodar and Ramananda Roy. Azzal érvelt, hogy a Chaitanya Charitamritában Chaitanya Mahaprabhu csak mondja ezeket a verseket Swarup Damodarnak és Ramananda Rájnak. Of course, that didn't exclude Chaitanya Mahaprabhu from writing it down at some time. Persze ez nem zárja ki, hogy Chaitanya Mahaprabhu ezt le is írta valamikor. I can't say I've never seen it. Én sosem láttam. I've never seen a handwritten text by Chaitanya Mahaprabhu. Nem láttam Chaitanya Mahaprabhu kéziratát. Of Śikṣāṣṭakam. Śikṣāṣṭakáról. There's Bhagavad Gita by Lord Chaitanya. Van Bhagavad Gita az Úr Chaitanyától. And there's also Srimad Bhagavatam with notes in it by Chaitanya Mahaprabhu in his handwriting. Van egy Srimad Bhagavatam is, amiben Úr Chaitanya kézírásával vannak jegyzetek. But Śikṣāṣṭakam in writing I haven't seen. De a Śikṣāṣṭakamot nem láttam még írásban. But that's always been our understanding that this was the only written work. De mindig az volt a megértésem, hogy ez volt az egyetlen írott dolog, amit hátrahagyott. Otherwise it didn't nem elég hangos. Otherwise, what was the point of nem járok, addig nem vagyok. What was the point of emphasizing Śikṣāṣṭakam, because Chaitanya Mahaprabhu said so many things. Máskülönben mi értelme van a Śikṣāṣṭakam hangsúlyozásának, annyi mindent mondott. So
spoke to Sanatana Goswami, spoke to Rupa Goswami. He was here for 48 years, and he constantly spoke. Beszélt Sanatana Goswamihoz, Rupa Goswamihoz, itt volt 48 évig, és állandóan beszélt. Benne vagyok a képe, hogyha sétálok a Lila-suka. Hogyha én arra felé megyek, képe vagyok. So that was my reply, that it didn't really seem to make any sense that this wasn't written, since just historically it's always being emphasized. Tehát nem annyira tűnt logikusnak, hogy ez nem volt leírva, hiszen történelmileg is annyira hangsúlyozzák. But unfortunately, that's the present situation. De sajnos ez a jelen helyzet. And Lord Chaitanya didn't make videos, computers, and even the printing press available during his time. És az Úr Chaitanya nem tette lehetővé az ő korában még a videókat, a számítógépeket, még a nyomdát se. And that's why recording things is such an important thing. És ezért annyira fontos feljegyezni dolgokat. Everything gets lost really quick. Minden nagyon gyorsan elvész. And it doesn't matter how many people saw something or heard something, they will all have a different opinion of what they saw or heard. És nem számít, hogy hányan láttak vagy hallottak valamit, mindenkinek más lesz a véleménye arról, hogy mit is látott és hallott. You know, in the very beginning, it was Srila Prabhupada who recorded himself. Tudjátok, hogy eleinte Srila Prabhupada saját magát vette fel. There wasn't some smart person who came along and thought, oh, this is so important, we should record it. Volt egy okos ember, aki azt gondolta, hogy az annyira fontos, fel kellene vennünk. But Prabhupada acquired at that time, this was this big thing, reel-to-reel tape. Prabhupada akkor egy ilyen szalagos felvevőt and szerzett, he was recording himself és felvette saját magát. For our benefit, because if he didn't, it would be lost. A mi érdekünkben, mert különben elveszett volna. And that's a real wealth that we have, is that we have a phenomenal amount of Srila Prabhupada's spoken word. És ez az igazi kincsünk, hogy Srila Prabhupada beszélt szavaiból milyen rengeteg van meg. Pictures of him, we have a film of him. Vannak képeink róla, és van filmünk róla. And then of course we have what he wrote. És persze megvan, amit írt. Okay, now. Chaitodarpanam Arjanam. I went through this the last time, a blackboard without chalk. So, Chaitodarpanam Arjanam. This is excellence number 1. Ez az első kiválóság. Baba Mahadavagna Nirvapanam number 2. Második. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. Vidyabadhu Jivanam. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. Next one. Ez a következő. Vidyabadhu Jivanam. And that was where we stopped. És itt álltunk meg. Right? Okay. So now we're continuing. And we're continuing on doing excellence 5, 6, 7. És most az 5., 6. és 7. kiválóságról lesz szó. Anandam buddhivardhanam, pratipadam purnamritasvaranam, sarvatma snapanam. And those other 3. És ez a 3. Parambhajate Śrī Krishna Sankirtanam. So remember, we're talking all about chanting Hare Krishna. Emlékezzetek rá, hogy a Hare Krishna énekléséről This van is szó. all about how for us to chant Hare Krishna Ez mind arról szól, hogy hogyan énekeljük a Hare Krishnát, in a way that is the shortcut to love of Krishna. egy olyan módon, hogy a legrövidebb úton elérjük a Krishna iránti szeretetet. And in a way that gives us the results that we want. És egy olyan módon, hogy megkapjuk azt az eredményt, amit akarunk. And that avoids all kinds of other things. És elkerüljük minden mást.
as simple as Lord Chaitanya made it, amennyire egyszerűvé tette az Úr Chaitanya, by giving us 7 verses, azáltal, hogy 7 verset adott nekünk. 8 verses. 8 verset. I'm always in this first verse and then 7 verses. Mindig ebbe a gondolatban vagyok, hogy van egy vers, és aztán van még 7 vers. Śrī Śikṣāṣṭakam, that there's Astaka, 8 verses. Śrī Śikṣāṣṭakam egy astaka, 8 vers szakkal. The problem is that as with Shastra, A probléma az, mint ahogy a sásztrában, it's for smart people. okos embereknek van. And the more we go down the evolutionary and intellectual scale, És minél inkább megyünk lefelé az evolúciós és intellektuális skálán, the more we need explanation. annál több magyarázatra van szükségünk. So 8 verses turns into 8 volumes. És akkor a 8 versből 8 kötet lesz. And the problem with the 8 volumes is, well, I can't read so much. És a 8 kötettel az a probléma, hogy azt It's too gondoljuk, much hogy for hát me. ennyit nem Can't you tudok give me an olvasni. abbreviated one? Nem tudsz nekem adni egy rövidebb változatot? Okay, here's the abbreviated one. You've been chanting it for 20 years. What's the result? Itt van a rövidített változat, már 20 éve énekled, mi az eredmény? So, yeah, it's, in English they say you're between a rock and a hard place. Or the devil and the deep blue sea. Ezek angol mondások, amiket Anyway. So we need to elaborate. Tehát ki kell fejtenünk. And Thakur Bhaktivinoda elaborated. Bhaktivinoda Thakur kifejtette. And we need to have, because ultimately it's even easier than 8 verses. You just got the Hare Krishna Maha Mantra here, chant it. És igazából még egyszerűbb, mint a 8 verszak, itt van a Hare Krishna Maha Mantra, csak énekel. And in Prabhupada words, what's the problem? És Prabhupád szavaival mi a probléma? Don't give an answer, because there's lots of problems. Ne adjál választ, mert rengeteg probléma We've van. got lots of problems associated with just chanting this simple mantra. Rengeteg problémánk van csak azzal, hogy énekeljük ezt az egyszerű mantrát. So it's not black and white. Nem fekete-fehér. And it's not just an issue of, are we smart or not? És nem csak arról van szó, hogy okosak vagyunk, vagy sem, But the nature of transcendental knowledge is that it is unlimitedly deep. hanem az a transzcendentális tudás természete, hogy végtelenül mély. And so Vaishnavas get great pleasure by diving into that ocean of bhakti gyan. És a vajsnavák nagy örömüket lelik abba, hogy elmerülnek a bhakti gyán óceánjában, Because ultimately it's Krishna. mert végső soron ez Krishna. And we're getting to learn more and more about Krishna. És többet tudunk meg Krishnáról. And if you love somebody, then you want to know more about him. És ha szeretsz valakit, akkor szeretsz minél többet tudni róla. So, a little baby says first word, I don't know, whatever it is, gu gu da da. Egy kisgyerek kimondja az első szavait, But the parents talk about it for years. de a szülők évekig erről beszélnek. Now, gu gu da da means nothing. Pedig ez a gugugaga nem jelent semmit. But still, it means a lot to the parents because of love. De még mindig sokat jelent a szülőknek a szeretet miatt. Now, what to speak of something that does mean something, like Chaitodarpana Marjana, Mit mondhatnánk akkor valamiről, ami jelent is valamit, mint a Chaitodarpana Marjana? then if devotees have love, yes, I want to hear. Hogyha a baktáknak van szeretete, akkor azt gondolják, hogy igen, én akarok hallani. So, Shushudho Shadadanascha Vasudeva Kataruchi. If someone has love, then yes, he will have taste for hearing. Ha valakinek van szeretete, akkor ízt kap a hallásból. And the parents never get tired. When you're a grandfather, then your parents will tell you, "Gugu dada," that was the first thing you said. A szülők ebbe sose fáradnak bele, még a nagyszülők is, mikor már nagyszülőkorban vannak, akkor is mondják a gyereknek, hogy milyen klassz volt, amikor mondtad, hogy It never gugu-gaga. gets old. Sosem évül el. It's the one of the wonderful qualities of love.
egyik csodálatos jellege a szeretetnek. So up until now, Chaitanya Marjanam, if you remember, I had this board up here, messy thing, I won't even come back to it. Ha emlékeztek rá, akkor a múltkor felírtam ezt a rendetlen dolgot, nem is lapozok vissza. So Chaitodarpanam refers to bhajana kriya and anartha nivriti. A Chaitodarpana Marjana az a bhajana kriához és az anartha nivritihez kapcsolódik. Next excellence is Bhava Mahadavagni Nirvapanam, is Nishta, the stage of Nishta. A következő kiválóság az a Nishtá szinthez kapcsolódik. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam, Ruchi. Ez a Ruchihoz. And Vidyavadhu Jivanam means Asakti. És ez pedig az Ásaktihoz. So I hope that's something that devotees know by now, because, well, not that I've just spoken about it so much, but so is so many others. Remélem, hogy most arra a bakták ezt már tudják, So nem csak azért, mert én annyit beszéltem róla, de mások is. We have Shraddha and Sadhu Sangha. I won't. And Bhajana Kriya. And Anartha Nivriti, ezek kiválasztottuk, hogy melyik nem írnak. Anartha Nivriti Nishta, Ruchi, Asakti, Bhava, and Prema, all without diacritics. Nem fordítasz. Mindegyik diakritikus jelek nélkül. So these are the stages, and here we have, this is excellence number 7, Ezek a szintek, és 6, ez a hetedik kiválóság, hatodik, ötödik, 4, negyedik, 3, harmadik, 2, második and 1. és első. Or something like that. Vagy ilyesmi. Or 1 is Bhajana Kriya Anartha Nivriti. Have I got everything down? Bhava Mashadik is, it should be different. I'm sorry. This correlation business sometimes gets a little confusing. Ez az összekapcsolás néha egy kicsit zavaró. Össze lehet keverni. 7 and 6, 5, 4, 3, 2, and 1. You can see why I never quite made it as a teacher. Láthatjátok, hogy miért nem lettem sose tanár. Yes. And here we already, nice, go on there. And here we already had, this is Param Vijayate. És itt meg már itt van ez a Param Vijayate. So one more time, this is 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Okay, let's forget about this side.
So the excellences correlate like this. My real point was just, again, these stages of devotional service, this is like, this is like ABC. Tehát a kiválóságok így kapcsolódnak a szintekhez, és ez olyan, mint az ABC. It's like 1, 2, 3, 4. In order to do math, in order to do anything, you need to count. Mint amikor matematikában az 1, 2, 3, ahhoz, hogy tudjál bármit csinálni, kell tudnod számolni. So we're talking about bhakti yoga. We need to know, well, what are the stages of bhakti yoga? Ha bhakti jogáról beszélünk, akkor tudnunk kell, hogy mik a bhakti yoga Because szintjei. we talk about, well, where am I here? Mert arról beszélünk, hogy hát én hol All of vagyok these have ezek közül. symptoms. Mindegyiknek vannak They have szimptomái, characteristics. jellemzői. There's this wonderful little book, Madhurya Van Kadambini, egy csodálatos kis könyv, a Madhurya Kadambini. Vishwanath Chakravarti Thakur, where he actually describes these in great detail. Vishwanath Chakravarti Thakur ezekről nagyon részletesen ír. So we want to know, because ultimately we're meant to be going from one step to another. Akarjuk ezt tudni, hiszen akarunk menni lépésről lépésre. And what's relevant here is that our chanting, the stages of our chanting very much correspond to this. És ami releváns, hogy az éneklésünknek a szintjei összefüggnek ezekkel. And it is by chanting that we're going to be moving here. És az éneklés által fogunk tudni feljebb lépni. So we do a lot of other things, Sok más dolgot csinálunk, but 99% of our progress in Krishna consciousness is based on chanting Hare Krishna. de a Krishna tudatos fejlődésünk 99%-a a Hare Krishna éneklésén alapszik. So we should not necessarily think that other things will replace it. Tehát ne gondoljuk azt, hogy más dolgok helyettesíthetik. Other things may give us qualification. Más dolgok adhatnak számunkra They may képesítést. give us appreciation in the eyes of Krishna and the acharyas. Segíthetik, hogy Krishna és az ácsáryák értékeljenek bennünket, But you can't get around the fact of chanting Hare Krishna. de nem lehet megkerülni a Hare Krishna éneklését. And it is unfortunately a phenomena in ISKCON, És sajnos van egy ilyen jelenség az ISKCON-ban, not one that I haven't mentioned before, nem egy olyan, amit nem említettem, that devotees think that they can replace chanting Hare Krishna with sadhana, hogy a with service. hogy a bakták azt gondolják, hogy a Hare Krishna éneklését helyettesíthetik szolgálattal. If I do service, if I preach, if I distribute books, if I cook for the deities, if I sew dresses, that this will, then it's not so important. Hogyha szolgálatot végzek, prédikálok, a murtit öltöztetem, könyveket eladok, akkor ez a dolog nem annyira fontos. This is what Lord Chaitanya wrote about. Az Úr Chaitanya erről írt. He didn't even write about selling books, Könyveladással nem írt. but he wrote about chanting Hare Krishna. De a Hare Krishna énekléséről írt. This is the Yuga Dharma. Ez a Yuga Dharma, We need to take it seriously. komolyan kell vennünk, In terms of our japa, ami a japánkat illeti, in terms of our congregational chanting. ami a közös éneklésünket And illeti. of course, book distribution is congregational chanting, És persze a könyvosztás is a közös énekléshez tartozik. but it doesn't replace this. De nem helyettesíti ezt. So we are going to cover this part, Most erről a részről lesz szó. these last final excellences. Whoops. Az utolsó kiválóságokról, These last three excellences. utolsó háromról. And we have already done these. Ezeket már megbeszéltük The last time, múltkor, and then we really spent a lot of time on Chaitodarpana Marjana. és sok időt töltöttünk a Chaitodarpana Marjanammal. Hadd vigyem ezt el nektek, és kukába dobom, másképp még 2 év múlva is itt lesz. Oké, hát ti nevettek, de a probléma az, hogy ezért nem
terjesztjük Krishna tudatot mindenhogy kellene. I only said that in Hungarian because it's not for a global audience. Okay. We spent a lot of time on Chaitodarpana Marjanam and also on Parambhajayate Śrī Śikṣāṣṭakam Kirtanam. Sok időt töltöttünk a Chaitodarpana Marjanammal és a Parambhajayate Śrī Śikṣāṣṭakam. And there was a lot before. És sok mindenről volt szó előtte. And now we're concentrating on 5, 6, and 7. És most az 5., 6. és 7. kiválóságra koncentrálunk. Anandam buddhivardhanam pratipadam pranamritasvanam sarvatma snapanam. These 3. Erre a 3-ra. But before we do, de mielőtt ezt tennénk, and maybe some people start to get cold feet when I say before we do. Lehet, hogy valaki így megfutamodik attól, hogy azt mondom, hogy mielőtt elkezdjük. I just want to go over what these things mean here. Szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy mit jelentenek ezek itt. Particularly in the context of our chanting. Kifejezetten az énekléssel kapcsolatban. As I mentioned earlier, we give a lot of attention to this anartha nivriti. Ahogy említettem, hogy nagyon nagy figyelmet szoktunk szentelni az anartha nivrittinek. Because it's a problem. Mert egy probléma. And you have to deal with it. Amivel kell valamit kezdeni. But let's spend a little, from the perspective of chanting, just review those before we go on to these down here. De az énekléssel kapcsolatban egy kicsit tekintsük át ezeket, mielőtt lemegyünk ide. The reason being is that these are already sadhya, or the goal. Azért, mert ez már a szádja, vagyis a cél. This is, bhava is the intermediate goal of all of this, which is sadhana. Ami a sadhana. You could say this is all sadhana bhakti. Ez itt mind a sadhana bhakti. And then this is prema, which is the goal of bhava. És ez pedig a prema pedig a bhava célja. And this is what we tell people, giving love of God. És ezt mondjuk az embereknek, Isten szeretetet adni. And so we need to be really nicely on that path of love of God. Nagyon szépen kell járnunk az Isten szeretethez vezető utat. And these are the areas at least where we should be. És ezek azok a területek, ahol lennünk kellene. In other words, our focus in terms of practiced devotees, vagyis számunkra a gyakorló baktáknak, who've been practicing Krishna consciousness, say, for decades, akik már évtizedek óta gyakorlunk, are these 3 stages. Van ez a 3 szint. Because a really lot happens here. Mert itt nagyon sok minden történik. A lot of positive things happen. Nagyon sok pozitív dolog. Because here, what we're just we're talking about becoming a devotee. Idáig arról beszélünk, hogy valaki baktává válik. Okay, well, you got faith, then finally get to associate, and then we start convincing somebody, okay, just chant 1 round a day. Van hited, ott vagy a bakták társaságában, és akkor meggyőzünk valakit, hogy naponta legalább 1 kört dzsapáz. And then we get around to 16 rounds in initiation. Aztán eljutunk a 16 körig és az avatásig. And then when we start chanting 16 rounds and sort of having real sadhana in spiritual life, és amikor elkezdjük a 16 kör dzsapázást, és igazi szádanánk van a lelki életben, then real purification takes place. akkor történik a valódi tisztulás. So really what's happening is we're just sort of shedding bad stuff. Igazából ami itt történik, az az csak, hogy megszabadulunk a rossz dolgoktól. Clearing things away so we can chant properly. Kitisztítunk dolgokat, hogy megfelelően tudjunk énekelni. And this is where the proper chanting starts. És itt kezdődik a megfelelő éneklés. So I've mentioned earlier this steadiness or nishta has 3 different types of steadiness. Említettem, hogy ennek a nistának, a szilárdságnak 3 fajtája van. And if we want to judge ourselves or evaluate where we are
all we need to do is just see where do I stand in these things in terms of chanting Hare Krishna. Forget everything else. És hogyha meg akarjuk állapítani, hogy hol is tartunk, akkor igazából csak is a Hare Krishna éneklésünkkel kapcsolatban meg kell néznünk, hogy hol tartunk ezeket illetően. So, Nishta means three types of steadiness. Nishta az háromféle szilárdságot jelent. One is in terms of the activity of chanting. Az egyik az az éneklésnek a tevékenysége. Are you chanting 16 rounds every day? Dzsapázod minden nap a 16 kört? Or preferably even more. Vagy még kívánatosabb, hogy többet? And that's the easy part. Ez a könnyű rész. There more or less we expect the answer to be yes. Többé-kevésbé azt várnánk, hogy a bakták azt mondják, hogy igen. So, but then there's steadiness in terms of vocal steadiness and especially this mental. De aztán van ugye a vokális szilárdság, és főleg a mentális. So mental means that now I'm not just chanting 16 rounds, but I'm hearing. Mentális azt jelenti, hogy most már nem csak éneklem a 16 kört, hanem hallom is. I'm hearing 108 mantras of 16 rounds. Hallok 16 körön keresztül 108 mantrát. Now that's being steady. Ez jelenti a szilárd. So do we sit down and actually hear the mantra? Csináljuk azt, hogy leülünk, és tényleg halljuk a mantrát. And of course we went through Bhaktivinoda Thakur's beautiful thing about Nam and Rupa Yuktanam and Guna Yuktanam. Beszéltünk Bhaktivinoda Thakurra kapcsán, ahogy beszél ezekről. But here let's just keep it simple. De most csak maradjunk egyszerűen. So we're here at this stage of being able to hear attentively. Ez az a szint, ahol tudunk figyelmesen hallani. And again, Shushudho Shadadanascha, and attentive hearing really means that one has faith. És a figyelmes hallás igazából azt jelenti, hogy valakinek van hite. Quality faith really starts here. A minőségi hit az igazából itt kezdődik. And you know, we talk about devotees being pure devotee, that, you know, you come here and you're a pure devotee. Ugye, tiszta baktáról beszélünk. Eljössz és tiszta bakta vagy. Anyabilashita shunyam. If you have no ulterior motivation. Ha nincs más motivációd. But these things are a real obstacle to this faith really being pure. De ezek a dolgok igaziból akadályozzák azt, hogy a hit tiszta legyen. That's the problem. Those are the problems we're always facing. Itt ezért vannak a problémák, amelyekkel mindig szembesülünk. But once steadiness is achieved, then faith actually becomes very steady. De amikor elérjük a szilárdságot, akkor a hit nagyon szilárd lesz. So here we can say that someone is a pure devotee by aspiration. Itt mondhatjuk rá, hogy valaki tiszta bakta azáltal, hogy vágyik rá. Now here he's pure really by attainment. He has the qualification. Itt pedig már a tisztaságot el is érte, megvan hozzá a kvalifikációja. Not qualification of love. Nem a szeretet Just a képesítése. he has a qualification of steady faith. His faith isn't going up and down depending on who was the last person that he spoke to. De a képesítése a szilárd hit, és a hite nem függ azon, hogy ki volt az utolsó ember, akivel beszélt. So at this stage, that's why this nishta then corresponds to the next stage. Things really start to open. Ezért ezen a szinten, ugye ez a nista kapcsolódik a következő szinthez, a dolgok elkezdenek kinyílni. Shreya Kairava Chandrika Vitaranam. So taste really starts to come because now finally we can hear the holy name. Jön az íz, mert végre tudjuk hallani a szent nevet. Other things are not getting in the way, namely our minds and problems and so many things. Más dolgok, az elménk, problémák nem állnak az útjába. So, the holy name is ready to lift us immediately. A szent név kész azonnal felemelni bennünket. But we've got some baggage in the way. De valamennyi csomagunk van, ami So az now utunkba áll. this helps us actually to open up. So this kind of offenseless chanting
that takes place at Nishta is a very, very effective and potent chanting. Tehát ez a fajta sértés nélküli éneklés, ami a nistá szinten történik, ez egy nagyon potenciális, hatékony éneklés. So, Shreyakarava Chandritavitaranam, and then it comes to Ruchi. És aztán eljutunk a rucsihoz. Now, Ruchi is very important because what does Ruchi mean in Hungarian? A rucsi az nagyon fontos, mert mit jelent magyarul? Yeah, it means you have taste in English. Angolul úgy mondjuk, hogy van. So, taste means that you're actually attracted to something. Here it isn't the process of tasting, but it's actually attraction. Tehát itt az íz az azt jelenti, hogy már nem arról van szó, hogy megízlelsz valamit, hanem hogy vonzódsz hozzá. So that there's a level of natural spontaneity. Tehát van a spontaneitásnak egy Now that doesn't mean mértéke. that we don't get any taste while we're chanting here. Everyone's getting taste from chanting. Ez nem jelenti azt, hogy amikor itt tartunk, akkor nincs ízünk, mindenkinek van íze a Because if szemében. we didn't get any taste here, Ha itt nem lenne ízünk, then we just leave. akkor elmennénk. So it's the holy name that keeps us moving. A szent név az, ami visz minket előre. And the taste and our experiences, well, devotees know what are our major experiences in Krishna consciousness. Usually they're related to chanting Hare Krishna, preaching, and so on. Amikor az ízzel kapcsolatban vannak tapasztalataink, tudják a bakták, hogy milyenek ezek a tapasztalataink. Általában a Hare Krishna éneklése és a prédikálás közben van. So the mind is now, here the mind is under control. Itt az elmét már uraljuk, But now here the mind becomes naturally attracted. itt az elme természetesen vonzódik. Here, despite our minds, we're getting taste. Itt az elménk ellenére még mindig kapunk ízt. Here, finally, our stupid minds have decided that there was something better. Itt végre az ostoba elménk úgy dönt, hogy valami jobbat talál. And it's finally decided that, yes, this is actually better than all of this other garbage. És észreveszi, hogy ez jobb, mint mindez a többi szemét. So, it's important in the sense that it really starts to define that we're actually going to where we're headed. Fontos abban a tekintetben, hogy igazából arra megyünk, amerre tartani akarunk. Last week's lengthy class, I was talking about Srimati Radharani. A múlt heti hosszú leckén Srimati Radharaniról beszéltem. And Gaudiya Vaishnava's perfection means spontaneous, loving, devotional service. És a Gaudiya Vaishnava tökéletesség az a spontán, szerető odaadó szolgálatot jelenti. So if you want to attain spontaneous, loving, devotional service, you have to be practicing spontaneous devotional service. Hogyha el akarod érni a spontán, szerető odaadó szolgálatot, ahhoz spontán odaadó szolgálatot kell You gyakorolni. can't be practicing regulated devotional service and all of a sudden pop into Goloka Vrindavan. Nem lehet szabályozott odaadó szolgálatot végezni, és aztán hirtelen csak így beugrani Vrindában. So remember, we've spoke about that quite a bit, is that the sadhan and the sadhya have to correspond. Erről már elég sokat beszéltünk, hogy a szádanának és a szádjának illeszkednie kell egymáshoz. According to the type of practice that you do, you get that type of attainment. Amilyen fajta gyakorlatot végzel, olyan fajta eredményt fogsz kapni. So, but up until here, De it's all idáig regulated. ez szabályozott. Nishta means a devotee has control over his mind, Nista azt jelenti, hogy egy bakta uralja az elméjét, but he has a control similar to that of a yogi. de úgy, mint ahogy egy jogi, By discipline, fegyelem által. he's able to achieve that. Fegyelem által And tudja ezt that elérni. for him that discipline comes from the strength of his sadhana. És ez a fegyelemre való képesség, ez a szádanából jön. And that's why we emphasize sadhana so much, because you cannot attain this unless you have the spiritual strength. Ezért hangsúlyozzuk annyira a szádanát, mert ezt nem lehet elérni lelki erő nélkül. So then, we constantly keep struggling. És akkor folyamatosan küzdünk. Yes. So, Nishta, and
this spontaneity now starts to manifest in our sadhana. És ez a spontaneitás elkezd megnyilvánulni a szádanánkban. And here it really it shows. Itt igazából már látszik. And here it becomes more intense. Itt pedig még intenzívebbé válik. And this is where this presentation becomes difficult for me. És itt válik számomra nehézé ez az előadás. Because there are unlimited variables. Mert határtalan a változó. And I can't say it's like this. És nem tudom azt mondani, hogy így van. So here we have Vaidhi Bhakti. Itt van a Vaidhi Bhakti. And here we don't have Raga Bhakti. We are starting to naturally awaken certain elements of natural attachment. Itt nincs még rág, de elkezd felébredni bennünk a természetes ragaszkodásnak bizonyos elemei. Elkezdenek felébredni. Now, it may be that some devotees, very rare devotees, lehet, hogy néhány bakta, nagyon ritka bakták, I haven't bumped into any, még nem találkoztam ilyennel, but in theory, there's nothing stopping anyone from having spontaneous attachment at any level. De nincs semmi akadály annak, hogy bármelyik szinten legyen valakiben ez a spontán Usually odaadás. because it may come from a previous life. Mert jöhet egy előző életből. But in any case, we are regulated devotees. De minden esetre mi szabályozott bakták vagyunk. We practice Vaidhi Mi Bhakti. Vaidhi Bhakti gyakorlunk. And if you look at the emphasis that Srila Prabhupada's weight in terms of practicing regulated devotion, És ha megnézitek, hogy Prabhupád mennyire hangsúlyozta a szabályozott odaadás gyakorlását, then Prabhupada's emphasis was to here, akkor to Prabhupád bhava. eddig hangsúlyozta a báváig. He said the devotees should be practicing Vaidhi to here, Azt mondja, hogy a Vaidhit eddig gyakoroljuk. which means predominantly, Ami azt jelenti, hogy javarészt vagy uralkodóan. because he also defined Ruchi and Asakti. These are stages at which spontaneity starts to awaken. Mert a Ruchit és az Ásaktit is definiálta, és ezek azok a szintek, ahol a spontaneitás elkezd felébredni. On the other hand, if someone does, the degree or the combination of these two things is what is a real variable. Ugyanakkor ennek a kettő dolognak a kombinációja az, ami nagyon változatos tud lenni. It will vary from devotee to devotee. Más lesz az egyik baktában, más a másikban. Because of what Srila Prabhupada had said, Amiatt, amit Srila Prabhupád mondott, because we're in a preaching movement amiatt, hogy egy prédikáló mozgalomban vagyunk, where, sahajaism is such a danger, ahol a szahadzsiaizmus egy nagy veszély, which means people who are full of anarthas want to start talking about spontaneous devotion. ami azt jelenti, hogy olyan személyek, akik teli vannak anartákkal, akarnak spontán odaadásról beszélni. Or even if they don't have anarthas, but they still haven't the faintest idea what spontaneous devotion is about. Vagy még ha nincsenek is anartáik, fogalmuk sincs arról, hogy mi a spontán odaadó szolgálat. At least in our line. Legalább a mi vonalunkban. And let me just take a moment here. És egy pillanatra itt hagyjáljak meg. There are many types of Vaidhi Bhakti. Sokféle Vaidhi Bhakti van. This is, you could say, the Gaudiya Vaishnavas Vaidhi Bhakti. Most itt a Gaudiya Vaishnava Vaidhi Bhaktiról van szó. It's different than that practiced by Ramanuja Bhaktas. Ami más, mint amit a Rámánuja bakták gyakorolnak. Different than that practiced by Madhavacharya followers. Más, mint amit Madhavacharya követői gyakorolnak. And what to speak of other Vaishnava societies. Más Vaishnava közösségekről nem is So, beszélve. Vaidhi isn't just one. Here we're always talking about Gaudiya. Itt a Vaidhi nem csak egy dolog, de itt mi mindig a Gaudiyaról beszélünk. And there are other lines who also practice spontaneous devotion. És vannak más vonalak, akik a spontán odaadást gyakorolják. Nimbarka, Sampradaya,
practice spontaneous A devotion Nimbarka szampradájában to gyakorolják a Radha and spontán Krishna, odaadást. Ráda és Krishna but kapcsolat. it's different. De más. And there are other practitioners of so-called, which may be spontaneous, És vannak más gyakorlók, akik lehet, hogy spontának, but when we say Raganuga de Bhakti, amikor mi azt mondjuk, hogy Rágánuga Bhakti, this is what Rupa Goswami taught. akkor ez az, amit Rupa Goswami tanít. Now, does anything in Kali Yuga work outside of what Rupa Goswami taught? Működik a Kali Jugában valami azon kívül, amit Rupa Goswami tanított? That excellent topic for discussion. Ez egy kiváló téma, amit meg lehet vitatni. I'm not going to get into it. És nem fogok belemenni. But certainly, based on the type of destination where we want to go, De kétségtelen, hogy az a cél, amit mi el akarunk érni, which is more than back to Godhead, ami több, mint hogy vissza akarunk menni Istenhez. back to Braj, back to Srimati Radharani. Vrajába, Srimati Radharanihoz akarunk visszatérni. So, I only know of one sadhana that gets there, and that's the sadhana that follows Rupa Goswami. Én csak egy szádanát ismerek, ami ezt az eredményt nyújtja, és ez a Rupa Goswami által egy And szádana. one Raganuga sadhana. Egy Ráganuga szádanát. So these develop, they transform. Tehát ezek fejlődnek, átalakulnak. And if I ever move on and start talking about these, then we'll talk about how these actually transform into spontaneous devotion. És ha valamikor majd tovább lépek, és tényleg beszélünk ezekről, akkor látni fogjuk, hogy hogyan nyilvánul meg a spontán odaadás. So, spontaneity develops. Tehát a spontaneitás fejlődik, Okay, so what? és akkor mi van? So, well, because it will change your sadhana. Meg fogja változtatni a It will szádanádat. depend on what, it will change what you read. Meg fogja változtatni azt, hogy mit akarsz olvasni. It will change what you remember. Megváltoztatja, hogy mire emlékszel. So, the degree of spontaneity itself, the degree of taste, ruchi that you develop, it will change that. A spontaneitás mértéke, maga a spontaneitás, az íz, amit kifejlesztesz, az meg fogja ezeket változtatni. And it will also influence the transition to bhava. És befolyásolni fogja a tranzíciót a báváig is. And here, there's only one kind of bhakti, and that's that. Itt csak egyfajta bhakti van ez. At least if we're going here. Legalábbis, hogyha ide akarunk eljutni. If you want to go to Vaikuntha, there's also a bhav for that. Hogyha Vajkuntára akarsz eljutni, annak is van egy bhávája. But here there's one type, and it becomes Rupa Goswami's spontaneous devotional De service, itt csak egyfajta van, és ez Rupa Goswami spontán odaadás. which is, by the way, in Nectar of Devotion or Bhakti Rasamrita Sindhu. Amiről az odaadás nektárjában és a Bhakti Rasamrita Sindhuban tudunk olvasni. So this rag issue, this attachment is there, Tehát van ez a rág kérdés, a ragaszkodás, and in terms of what to do as taste increases and develops, especially when we get to here, which I will talk about after. és hogy mit csináljunk, amikor fokozódik az íz, főleg amikor eljutunk ide, erről később lesz Then szó. this is the kind of thing that devotees talk to their spiritual masters about. Ez az a téma, amiről a bakták a lelki tanítómesterünkkel beszélnek. Not about my marriage problems, not about my psychological problems, Nem a házassági problémákról, not a about all of pszichológiai these things. problémákról. That is technically not what gurus are really for. Nem erre vannak a guruk. Gurus are really for about how to actually advance in spiritual life. A guruk arra vannak, hogy segítsenek abban, hogy hogyan kell fejlődni a lelki életben. So, but whatever stage, and I should clarify that whatever degree of development is going on in terms of taste, Tisztáznom kell, hogy bármilyen fejlődés is történjen az íz tekintetében, it's always internal. ez mindig belsődleges. I speak to a lot of devotees who get very excited about spontaneous devotional service and they want to do it.
Nagyon sok baktával beszélek, akik nagyon izgatottak a spontán odaadással kapcsolatban, és akarják csinálni. If you want to do it, then you can't be doing it. Ha csinálni akarod, akkor nem csinálhatod. Because this is spontaneous, it's natural. Mert ez egy spontán So dolog, you természetes. don't want to do it, either it's happening or it's not. Nem arról van szó, hogy én ezt akarom csinálni, And vagy it történik, happens- vagy nem. It happens when we follow Śrī Śikṣāṣṭakam És akkor történik, ha követjük a Śrī Śikṣāṣṭakát, and when we read Prabhupada's books. és ha olvassuk But Prabhupád Rupa könyveit. Goswami says, externally everything remains all the way. De all Rupa the way Goswami azt mondja, hogy külsődlegesen minden folytatódik végig. In terms of conduct, externally it's always the same. A külsődleges viselkedés szempontjából semmi nem It's változik. just the internal development is different. Belül változnak And it dolgok. specifically manifests in terms of what you're thinking about. És főleg abban nyilvánul meg, hogy mit gondolsz. Naturally, Természetesen mit gondolsz. without necessarily effort. Erőfeszítés Although, of nélkül. course, it's always good to have an effort as what you're thinking about as well. Persze mindig jó erőfeszítést tenni Especially azzal kapcsolatban, when- hogy mire gondolsz. When we want to get away from undesirable things. Főleg amikor meg akarunk szabadulni nem kívánatos dolgoktól. But when I'm making an effort to get away from undesirable things by thinking about desirable things, Amikor erőfeszítést teszek arra, hogy megszabaduljak a nem kívánatos dolgoktól azáltal, hogy kívánatos dolgokra gondolok, then I'm here. akkor itt tartok. Here, it's coming naturally. Itt természetesen jön. And here, you have trouble thinking about other things, És itt már nehézséget okoz az, In hogy other más words, dolgokra gondolj. non-spiritual things. Vagyis nem lelki dolgokra. It becomes an obsession. Megszállott lesz az ember. So it's a very interesting dynamic. Nagyon érdekes a dinamika. Lo and behold, we're at the 5th excellence. Lássátok, eljutottunk az 5. kiválóságba. But I will come to a Sakti after Az Ászaktira majd még visszatérek, because of its importance in terms of being such a transitional state. mert nagyon fontos amiatt, hogy ez a szint igazából a tranzíció szintje. So we talked about it, Vidyavadhu Jivanam. Beszéltünk róla a Vidyávadhu Jivanam kapcsán. Anyway, the 5th excellence, in other words, what is it that Nam Sankirtan does? Az 5. kiválóságot nézve, mi az, amit a Náma Sankirtan eredményez? It awakens bhava. Felébreszti a bávát. So by chanting Hare Krishna, we have gotten rid of anarthas. A Hare Krishna éneklésének segítségével megszabadultunk az anartáktól. Chanting Hare Krishna allows us to be fixed in devotion. A Hare Krishna éneklése lehetővé teszi, hogy szilárdak legyünk az odaadásban. It gives us a real taste for Igazi ízt spiritual ad life, a lelki életben, and it makes us attached to Krishna. és felébreszti bennünk a ragaszkodást Krishna felé. In Prabhupada's words, mad after Krishna. Prabhupád szavaival élve megőrülünk We Krishnáért. should be mad after Krishna. Meg kell őrülnünk And then it gives Krishnáért. you bhava. És aztán jön a báva. It gives us bhav, and this is what our real goal in terms of what are we trying to attain in this life. És ez a báva az igazából a célunk, amit el akarunk érni ebben az életben. So, Anandam Buddhi Vardhanam, it expands the ocean of bliss. A boldogság óceánját kibővíti, kiterjeszti. And I'll let you just think about that for a second, expanding the ocean of bliss. És gondolkodjatok el ezen egy picit, hogy bővül a boldogság óceánja. But I want to take a step back and complete with a Sakti, De egyet vissza akarok lépni, és be akarom fejezni az Ásaktit, which I mentioned was extremely important for us because you're almost there. Említettem, hogy ez nagyon fontos a számunkra, mert már majdnem ott vagy. At least your sadhana has almost borne its fruit. Vagyis a szádanád már majdnem meghozta a gyümölcsét. So it's very exciting. Nagyon izgalmas. State. And here, actually both of these things here are
attachment. És itt igazából mindez a két dolog ragaszkodás. Attachment to chanting and attachment to Krishna. Ragaszkodás az énekléshez, illetve ragaszkodás Krishnához. Well, here the attachment to chanting is greater than to attachment to Krishna. Itt az énekléshez való ragaszkodás erősebb, mint a Krishnához való ragaszkodás. And here the attachment to Krishna becomes more. Itt pedig a Krishnához való ragaszkodás lesz az erősebb. Comes in the balance. Így a mérlegen. So that, and it becomes spontaneous. És spontánná válik. And the way that, parents know what spontaneous means, and the way that you naturally think of your children, it becomes like that of Krishna. És a szülők tudják, hogy mit jelent ez, hogy spontán. Amilyen spontán a gyerekekre tudnak gondolni, így gondolni Krishnára. But because, issues with children are always beset with problems. De a gyerekekkel kapcsolatos dolgok mindig problémásak is. So there's a lot of suffering involved. Ezért sok szenvedéssel is jár. Here, thinking about this child, just even when he does bad things, just increases things more and more. Itt, hogyha erre a gyerekre gondolunk, akkor még hogyha rossz dolgokat csinál, akkor is csak így fokozza és fokozza az örömet. If he lies, you like it. Ha hazudik, szereted. If he steals, you like it. Ha lop, szereted. If he kills demons, you like Ha it. démonokat öl, akkor is szereted. So whatever he does, you like it. Bármit csinál, It's a very szereted. magical experience. Nagyon varázslatos tapasztalat. So, and one thing that happens is that a devotee starts to have a very intuition for his spiritual form. És az egyik dolog, ami történik, hogy a baktában megjelenik egy intuíció a lelki formájával kapcsolatban. In Chaitanya Charitamrita, in one purport, Srila Prabhupada sort of writes the following thing. A Chaitanya Charitamrita egyik magyarázatában Prabhupada következőket írja. And now he goes through the stages. Végigmegy a szinteken. After initiation, he says, after initiation, when one follows the regulative principles of devotional service, one becomes free of all unwanted things. Azt mondja, hogy avatás után, amikor az ember követi az odaadó szolgálat szabályozó elveit, megszabadul minden nem kívánatos dologtól. In this way, one becomes firmly fixed and gradually develops a taste for devotional service. Így rendíthetetlenül szilárd lesz, és fokozatosan kedvet kap az odaadó szolgálathoz. Note, Prabhupada very rarely gets into using Sanskrit terms. Prabhupada nagyon ritkán megy bele abba, hogy szanszkrit szavakat használ. But now he talked about anartha viriti, now nishta. De most már, hogy itt, és most eddig az anartha nivritőről volt szó, aztán a nistáról. And gradually develops a taste for devotional service, ruchi. Minél jobban növekszik ez az íz, The more taste grows, the more one desires to render service to the Lord. Minél jobban növekszik ez az íz, az ember annál jobban vágyik arra, hogy szolgálja az Urat. Now Prabhupada is saying the more taste grows, then you transit into here. Most Prabhupada azt mondja, hogy minél jobban nő az íz, annál inkább eljutsz ide. And now this was the part that I wanted to highlight for you. És most jön az a rész, amit ki akartam emelni nektek. Prabhupada says, in this way, Prabhupada azt mondja, hogy így módon one becomes attached to a particular mellow ragaszkozni kezd az Úr szolgálatában egy bizonyos ízhez. in the Lord's service. Az Úr szolgálatában, elmondtam. Santadasya Sakya Vatsalya or Madhurya. As a result of such attachment, Ragaszkodás eredményeképpen bhava develops. fejlődik ki a bháva. So here Srila Prabhupada says, in this way, when one comes to a sakti, one starts to develop a attraction. He says one becomes attached to a particular mellow. Itt Srila Prabhupada azt mondja, hogy amikor valaki elér az ászakti szintjéhez, akkor egy bizonyos ízhez fog ragaszkodni. And once he becomes attached, then he develops bhava. És amikor már ragaszkodik, akkor kifejleszti a bhávát. And then Prabhupada continues. És aztán folytatja. Bhava bhakti is the platform of purified goodness. A bhava bhakti a megtisztult jóság szintje. So Krishna consciousness really starts to fructify by the grace of the name when we're coming to this stage. Tehát a
Krishna tudatban a gyümölcs ezen a szinten kezd megjelenni. And A névkegyéből. oh, okay, I just saw this number 6. I couldn't figure out how all of a sudden we went to 6. So, and therefore we enter into this realm of Ananda Buddhi Vardhanam. Tehát így belépünk az Ánandám Buddhi Vardhanam világába. Okay, someone gets a plate of Mahaprasadam who can quote me another verse that besides Manjari, who's got my notes, which has the same phrase in it, Anandam Buddhi Vardhanam. Egy tálca Mahaprasadamot kap az a bakta, aki tud idézni egy verset, a Manjárin kívül, akinek megvannak a jegyzeteim, amiben szerepel ez a kifejezés, hogy Ánandám Buddhi Vardhanam. And it's not a Bhagavatam verse, although it's one that Srila Prabhupada sort of quotes. Nem egy Bhagavatam vers, Srila Prabhupada úgy idézi. But not so often. De nem olyan gyakran. So rather than waiting for an answer, ahelyett, hogy várnám, hogy mi a and válasz. we will take the plate of Mahaprasadam for lunch. Elfogadom a tálca Mahaprasadamot. Because I've got the verse. Mert én tudom a verset. Nekem van meg. Shri Gauranga Gunana Varnana Vido Shadha Samridhanvito Papo Tapta Nikrintano Tanubritam Govinda Ganamritai Anandam Buddhi Vardhanaika Nipano. Tudjátok? Okay, well, 2 of them. You can split a plate between them. Ők ketten eloszthatják. So Anandam Buddhi Vardhanaika Nipano. This is Sad Goswami Ashtaka. Ez a Sad Goswami Ashtaka. And here we're hearing about the qualities of Goswamis. Itt a Goswami tulajdonságairól hallunk. And here Srinivasacharya is offering his obeisances to 6 Goswamis, Srinivasacharya ajánlja a hódolatát a 6 Goswaminak, who are very much enriched in understanding of Lord Chaitanya and who are thus expert in narrating his transcendental qualities. They can purify all conditioned souls from the reactions of their sinful activities by pouring upon them the transcendental song about Govinda. As such, they are very expert in increasing the limits of the ocean of transcendental bliss. And they are the saviors of the living entities from the devouring mouth of liberation. Akik mindenkinél jobban megértik az Úr Chaitanyát, és ezért ékes szólóan tudnak mesélni transzcendentális tulajdonságairól, az összes feltételekhez kötött lelket képesek megtisztítani bűnös tetteik visszahatásaitól, a Govindáról szóló transzcendentális dalok záporával, és folyvást növelik hát a transzcendentális boldogság óceánját, és megmentik a lelkeket a személytelen felszabadulás mindent elnyelő torkából. Anandam Buddhi Vardhanam. Anandam Buddhi Vardhanaika Nipuno. So, Ananda, everyone knows what this word Ananda means. Mindenki tudja, hogy mit jelent az Ananda szó. It's what we are. Ez az, ami Or vagyunk. at least it's a part of what we are. Legalább része annak, ami Part of vagyunk. what we're made up of. Amiből állunk. Sripati, mi történt a sátorral, hogy ott meg van szakadva? De eredetileg így volt? De valaki csinálta? Oké. Hát amikor mi ellopunk 4 darab fát, akkor egy nagy internet kaland lesz belőle, és akkor itt ez több mint 20 000 forint. Okay, that was also not for public consumption. Ez se nektek szól. I'm just looking at a tear in the tent back there. Csak egy szakadást nézek a sátorban hátul. So it's our nature, Sat Chit Ananda. Tehát ez a természetünk, Sat Chit Ananda. We're made up of that. Ebből vagyunk. In the same way that everything is made up of certain solids and water and air. Mint ahogy minden bizonyos szilárd, folyékony és levegőszerű elemekből áll.
But this Ananda is different than what we experience. De ez az Ananda más, mint amit mi tapasztalunk. So Bhagavad Gita Krishna says, Shushukam kartum avyayam. A Bhagavad Gitában Krishna említi ezt. He talks about sukha. Sukha means happiness. Ő beszél a szukháról, ami a boldogság. This is no longer happiness. Ez most már nem boldogság. And that is because, and we'll leave this for a later time, És ezt későbbre hagyjuk. is that something very wonderful happened here. Itt egy nagyon csodálatos dolog történt. And that is that the devotee became liberated. Ami az, hogy a bakta felszabadult. He is free from the influence of matter. Nincs az anyag hatása alatt. He really become a pure devotee. Igazából tiszta bakta lett. Pure devotee by attainment. Az eredmény, elérte az eredményt. So this Bhava Bhakti is a real different world than the one that we live in. Ez a Bhava Bhakti már egy más világ, mint amiben élünk. Externally, the devotees look the same. Külsődlegesen a bakták ugyanúgy néznek ki. Internally, they live in different worlds. De belül más világban This élnek. is now the world of transcendence, Ez a which is transzcendens világa, free from the modes of material nature. ami mentes a kötőerőktől. It requires, and we spoke about this some time back, it really requires grace. És erről már beszéltünk, hogy ehhez igazából kegyre van It szükség. requires Krishna's mercy. Krishna kegyére. Krishna gives you admittance. Krishna adja a belépés lehetőségét. You make your journey, Utazol idáig, you come to the door, eléred az ajtót, knock on the door. kopogsz. Keep knocking. Csak kopogj tovább. Don't stop. Ne hagyd abba. But they open it from the inside. De belülről nyitják ki. You don't have the key. Nálad nincs kulcs. So it requires opening. And when it's open, then you come in and you come into your home. You're going home. És amikor megnyílik, akkor belépsz és otthon vagy, hazaérsz. So Ananda it allows the holy name, Nam Sankirtan, allows devotees to taste bliss. Tehát ez az Ananda azt jelenti, hogy a szent név lehetővé teszi, hogy a bakta megízlelje a gyönyört. Maybe we taste the shadow of this when we have kirtan or anything, but this is a different type. Lehet, hogy ennek az árnyékát megtiszteljük kirtan közben, vagy máskor, de ez másfajta. It's different because of its intensity. Más az intenzitása miatt. It's different because of the quality of its taste. Más az íz minősége miatt. It's different. Más. So, and there are reasons why it's different. És van oka annak, hogy miért más. Of course, the main reason is that it's actually the pure spiritual experience. És persze a fő ok az, hogy ez egy tiszta lelki tapasztalat. This is Shuddha Sattva. It is not Sattva Gun, but it is Shuddha Sattva. Ez már nem a Sattva guna, hanem a Shuddha Sattva. This is above. Sattvam Vishuddham Vasudeva Shabditam. The Sattva Gun, the Shuddha Sattva and Vishuddha Sattva. Van Sattva, Vishuddha Sattva, van Sattva, Shuddha Sattva és Vishuddha Sattva. Sattva Gun is being in the mode of goodness. A Sattva guna az, amikor a jóság kötőereje Shuddha alatt állunk. Sattva is being transcendental here in the material A world. Shuddha Sattva, amikor transzcendentális szinten állunk itt az anyagi világban. And Vishuddha Sattva is being in the spiritual world. Vishuddha Sattva pedig, amikor a lelki világban vagyunk. There's no touch of matter. Az anyag nem érinti. Here, you're not affected by matter, but it's everywhere. Van, hogy itt nincs hatással rád az anyag, de körülvesz. And you don't have to compromise the internal and the external. És nem kell kompromittálni a belsőt a külső miatt. Well, one thing that becomes a udipan or a cause of this bliss Ennek a gyönyörnek az egyik uddipanya vagy oka, is that earlier at a sakti there was this intuition of identity. az, hogy korábban az ászaktinál ott volt az identitásunk intuíciója. This becomes a reality.
És itt ez valósággá válik. Swarup Shakti, Swarup Siddhi. Ez a Swarupa Siddhi. So, was this intuition right or not? Helyes volt ez az intuíció? Well, you find out when you come here. Majd itt meglátod, amikor eljutsz ide. Most likely, it will be. Nagy valószínűség szerint igen. If one is practicing properly, ha valaki megfelelően gyakorol, if one has proper spiritual guidance. És megfelelő lelki útmutatást kap. So then when he comes here, then the spiritual identity becomes clear, at least in terms of, yes, that is me. Itt, amikor eljut ide az ember, akkor a lelki identitása legalább tiszta abban a szempontból, hogy igen, én ez vagyok. The details of what I am are not clear. De a részletei annak, hogy ki vagyok, még nem nyilvánulnak. That becomes clear later here. Az később majd itt nyilvánul. But it becomes very clear, yes, I'm a cowherd boy. De nagyon tiszta az, hogy igen, én egy tehénpásztor fiú vagyok. And perhaps this is my name also. És lehet, hogy még azt is tudom, hogy mi a nevem. So it becomes a cause of bliss. Just this. Finally, we actually really know who we are. Tehát ez a gyönyör oka, hogy végre tudjuk, hogy kik vagyunk. Here we are. We say, we're devotees. Itt azt mondjuk, hogy bakták vagyunk. But we don't know exactly which devotee am I. De nem tudjuk, hogy én igazából melyik bakta Well, vagyok. I know I got this name and this is what my body looks like, but what do I really look like? Itt már tudom, hogy mi a nevem, és hogy néz ki a testem, de igazából hogy nézek ki. So, and of course, the nature of the devotion is such that if even in the mode of goodness, attachment for Krishna is obsessive, what is it like here? De az odaadás természete olyan, hogy itt még hogyha ilyen megszállottak is vagyunk ezen a szinten, akkor itt vajon mi lesz a természete? So here it becomes like maddening, practically. Itt igazából őrjítő. So therefore it's called ecstatic devotion. Ezért úgy nevezik, hogy extatikus odaadás. And the result of that madness or obsession is that one becomes ecstatic. Ennek az őrültségnek és megszállottságnak az eredménye az, hogy az ember extázisban. And although this is called always the bud of prema, És ha bár ezt mindig a préma bimbójának nevezik, anandambudhi vardhanam, but it's ambudhi, it's an ocean already. de ez már egy ambudhi, már egy óceán. By compared to where we've been, which is like a drop of water, Ha összevetjük azzal, ahol mi voltunk, ahol egy csepp víz van, now this is an ocean. most már ez egy óceán. So it's like maybe you go to the ocean and you start walking, but in the beginning the water is still shallow. Mint amikor elmész az óceánhoz, és akkor kezdesz bemenni, de először még sekély a víz. It's ocean, but it's not the Marina Trench. Egy óceán, de először még csak, nem tudom, sekély. You know, Marina Trench? It's the deepest part, Marianna árok, elnézést. deepest spot in the ocean. Legmélyebb pont az óceánban. So, in other words, the experience is endless. Tehát a tapasztalat az végtelen. We have spiritual experiences, Vannak lelki tapasztalataink, but they end. de véget érnek. The good thing is the memory stays, A jó dolog az, hogy az emlékük megmarad. but they end because we're still in the material world. De véget érnek, mert még az anyagi világban So things vagyunk. have a beginning and they have an end. Van eleje és vége, But here it doesn't end. de itt nincs vége. It's just anandambudhi. It's just an ocean of bliss, Ez a gyönyör óceánja. and you just keep going and going and going. És csak mész és mész és mész. And of course, who is revealing this anandambudhi vardhanam? És ki az, aki feltárja ezt? Krishna's name. Krishna neve. So it's the holy name, and the more you chant,
the more the ecstasy grows. És ez Krishna neve, és minél többet énekelsz, az szerint fokozódik az extázis. Okay, I could get into two different aspects of devotional service. Itt beszélhetnék az odaadó szolgálat két különböző aspektusáról. And one is called Cheshtarup, Az egyiket úgy hívják, hogy Cheshtarupa, and the other one is called Bhavarup. a másikat pedig úgy, hogy Bhavarupa. So, Cheshtarup means that you do physical activities. Cheshtarupa azt jelenti, hogy fizikai tetteket végzel. By physical activities, we awaken bhakti. Fizikai cselekedetek végzésével felébresztjük a baktit. And for instance, we chant Hare Krishna by making an effort to do so. Például énekeljük a Hare Krishnát azáltal, hogy erőfeszítést teszünk rá. But we may not have a desire to do so, but we do it anyway. Lehet, hogy nincs rá vágyunk, de akkor is csináljuk. So, Cheshtarupa. Ez a Cheshtarupa. And the devotional activity, devotional practice is caused by some physical effort. És az odaadó cselekedetet valamilyen fizikai erőfeszítés okozza. Bhavarupa means, now here bhava doesn't mean this bhava. És itt, amikor a Bhavarupáról beszélünk, az nem ezt a bhávát This just jelenti. means emotion. Ez csak azt jelenti, hogy érzelem. Bhavarupa means that when the emotion, when one has a spiritual emotion, that becomes the impetus to chant Hare Krishna. Bhavarupa azt jelenti, hogy van egy érzelem, ami ösztönzi az éneklést. Now, Hare Krishna sometimes we experience that. És néha tapasztaljuk ezt. When we really start to get a real taste for chanting, Amikor igazából kezdünk ízt kapni a dzsapázáshoz, either it's in a big egy kirtan nagy or kirtan közben, sometime, vagy then valamikor, we start chanting not because we have to chant, akkor nem azért éneklünk, mert kell, although there's still always some people standing on the side of the kirtan, you got to push in, mindig vannak, akik állnak a kirtan szélén, akiket be kell lökni, mostly men. főleg férfiak. But the experience makes us chant. De a tapasztalat késztet az éneklésre. And you've all had experience of that. Mindannyian Is that voltak ilyen tapasztalatok. now you're really doing something because it feels so good. Most azért csinálsz valamit, mert annyira jó érzés. So, at this stage of devotion, bhava, Az odaadásnak ezen a szintjén, a báva szinten, then it's called ecstatic devotion because the activities are all driven by what you're feeling. ezt extatikus odaadásnak nevezik, mert minden cselekedetet az ösztönzi, amit érzel. There's no question of duty here. Itt már nincs szó I have to do kötelességről, it. hogy nekem ezt kell csinálnom. It's all coming. So Mind csak úgy jön belőle. whereas here, the activities are to greater or lesser degrees driven, the devotional activity or chanting is done by effort. Here it's done as a result of emotion. Míg itt, ezeken a szinteken az erőfeszítés által végzed az odaadó cselekedeteket, itt az odaadás ösztönzi. And not only is it an ocean, but vardhanam. És ez nem csak, hogy egy óceán, hanem vardhanam, And it's also expanding. ami kiterjed. And, you know, if you can go to sleep, Ha el tudsz aludni, and when you get up in the morning, then the ecstatic experience is even further increased. amikor felébredsz reggel, akkor csak még nagyobb az extatikus élmény. And it has to expand because it's expanding to prema. És kell, hogy fokozódjon, mert fokozódik a prémáig. And that's what the expansion is. Ez a kiterjedése. So it has one price. Tehát van egy ára, I'm saying one of many.
Azt mondom, hogy egy sok közül. Rupa Goswami is saying, Tatralolya molyam ekalam. One is, your main price for this is? Mert Rupa Goswami azt mondja, hogy ez egy fő ára ennek. You have to want it. Kell akarnod. If you don't want it, you'll never get it. Ha nem akarod, sosem fogod It will megkapni. not happen by Nem fog accident. történni véletlenül. You have to become as mad for this as you are mad for Krishna. Annyira meg kell örülni ezért, mint amennyire megörülsz Krishnáért. And if you want it, then it'll come. És ha akarod, akkor jönni fog. So, but that wasn't the one that I wanted to mention. De én nem ezt akartam említeni, mint árat, And it's something that we talked about, hanem egy másik dolgot, amiről beszéltünk már another seminar. az előző szemináriumban. And the price of this is full surrender. Ennek az ára a teljes meghódolás. Here, you have to be fully surrendered to get here. Itt teljesen meg kell hódolnod ahhoz, hogy eljuss ide. Okay, you can learn the process of surrender Tanulhatod a meghódolás because we folyamatát. talked about it being a process. Beszéltünk róla, hogy ez egy folyamat. But if Krishna is going to give himself, De ha Krishna fogja adni magát, you have to have given yourself neked is adnod kell magad. first, Először. because he doesn't trust us. Mert ő nem bízik bennünk. And he's got reason for it. És jó oka van rá. So you give yourself first, Tehát te add magad először, and then he'll give himself completely. és akkor ő fogja magát adni Of course, teljesen. Krishna is always giving of himself, Persze Krishna mindig ad magából, but only part of himself. de csak egy részét adja He's magának. not giving all of himself. Nem adja magát teljesen. But with this, it means he's giving, you know, it's like, well, the nice example is the elephant goad. Itt ugye a szép példa az az elefánthajtóbot. So, you know, when you have the goad, you control the elephant. Hogyha nálad van az elefánthajtóbot, akkor tudod irányítani az So elefántot. this controls Krishna. Ez irányítja But Krishna. first, you have to surrender. De először meg kell hódolnod. Okay, so summarizing on the fifth excellence Tehát összefoglalva az 5. of Nam kiválóságot, Sankirtan, it awakens bhava. a Náma Sankirtanban ez felébreszti a bávát. It gives bliss. Gyönyört nyújt, Well, it's the same thing, but it gives a sort of an increasing bliss. és egyre fokozódó gyönyört nyújt. Now, devotees at this stage are often known as ekanta bhaktas, Ezen a szinten a baktákat gyakran úgy nevezik, hogy ékánta bakták. which means that eka, they only know one thing. For them, there's just Krishna. Ami azt jelenti, hogy éka csak egy dolgot ismernek, Krishnát. And there's a verse here by Gajendra, És van egy vers itt Gajendrától. and he's defining what a ekanta bhakta Ő is. definiálja, hogy mi is egy ékánta bakta. He says, unalloyed devotees who have no desire other than to serve the Lord, worship Him in full surrender, and always hear and chant about His activities, which are most wonderful and auspicious. Thus they always merge in an ocean of transcendental bliss. Such devotees never ask the Lord for any benediction. Ezt mondja, hogy a tiszta bakták, akik semmi másra nem vágynak, mint hogy az Urat szolgálhassák, tökéletesen meghódolva imádják őt. Örökké rendkívül csodálatos és áldásos tetteiről hallanak és beszélnek, és mindig a transzcendentális gyönyör óceánjába merülnek. Az ilyen bakták sohasem kérnek az Úrtól semmilyen áldást. That's half the shloka. Ez a slóka fele, And then there's the other half. aztán jön a következő fele. And Gajendra says, but I'm not like one of those devotees. És azt mondja Gajendra, hogy de én nem vagyok ilyen bakta. Therefore you have to save me. Ezért meg kell, hogy ments engem. So they have no material desire. De nincs anyagi vágy. They're fully surrendered. Teljesen meghódoltak, All they want to do is just to please Krishna. és csak arra vágynak, hogy elégedetté tegyék They don't Krisnát. care about anybody else, Nem anything törődnek else. semmi mással, senki mással. You know, Bhaktivinoda Thakur with his huge family, Bhaktivinoda Thakurnak nagy-nagy családja volt. 11 children, right? 13. Huh? 13 children. 13 gyereke volt. He said, help me spread Krishna consciousness or pack your bags and get out.
Azt mondta, hogy vagy segítetek abban, hogy a 13 gyereke volt Bhaktivinoda Thakurnak, hogy vagy segítetek abban, hogy terjesszem a Krishna tudatot, vagy csomagoljatok és menjetek. So, only desire is to serve Krishna. Az egyetlen vágy, hogy szolgálja Krishnát. And it has clarity of Swarup. És megnyilvánul, tiszta már a Swarup. Not complete, but there's clarity. Nem teljesen, de már van. And that very much directs what someone is going to hear and think Valamennyi and chant. világosság ezzel kapcsolatban, és ez irányítja, hogy valaki mit fog hallani, énekelni, mire emlékszik. Cowherd boys hear about Krishna and the cowherd boys, gopis with Krishna and the gopis, and so on. A tehénpásztor fiúk arról hallanak, amikor Krishna a tehénpásztor fiúkkal van, a gópik arról, amikor Krishna a gópikkal van. And it brings you to the doorstep of prema. És elhoz a préma küszöbére. And for better or worse, És jobb vagy rosszabb, I stumbled across this statement of Vishwanath Chakravarti Thakur. tehát hogy lehet így is nézni, és úgy is, belebotlottam Vishwanath Chakravarti Thakur egy kijelentésébe. He says, for Bhava Bhakta, Krishna has a law. Azt mondja, hogy a Bhava Bhakta számára Krishnának van egy törvény. His practice A gyakorlata is that he reveals himself only once. az, hogy csak egyszer nyilvánítja meg magát. That means this is Swarup Darshan. Ez ugye azt jelenti, hogy ez a Swarupa darsanya Krishnának. Thinking about Krishna, etc., and Krishna manifesting in the mind is one thing, but Krishna Tehát az, appearing... hogy Krishnára gondolunk, vagy Krishna megnyilvánul az elménkben, az egy dolog, de az, hogy Krishna megjelenik előttünk, az egy másik. I didn't know whether that was encouraging when I first read it. Nem tudtam, hogy ez bátorító-e, amikor először olvastam. Okay. And the very important thing, as I mentioned here, is that devotees who practice regulated devotion, És egy nagyon fontos dolog, amit itt említettem, hogy a bakták, akik szabályozott odaadást gyakorolnak, and they may be, I don't know, just in theory, 90% regulated, or they may be 50% regulated. és lehet, hogy valaki 90%-ban szabályozott bakta, valaki 50%-ban. By the purity of their practice, A gyakorlatuk tisztasága által, and by Krishna's mercy, és Krishna kegyéből they come here. eljönnek ide. At this stage, then Srila Prabhupada writes, then you practice spontaneous devotional service. És Srila Prabhupada írja, hogy ezen a szinten gyakorlod a spontán odaadó szolgálatot. Now there may be devotees who are already practicing here more actively, Lehetnek olyan bakták, akik már itt is aktívabban gyakorolják, to greater or lesser degrees, or maybe they're very advanced and have full raga, they really have lobha, greed. vagy többé, vagy kevésbé, vagy lehet, hogy nagyon fejlettek, és már teljes ez a lóbha, vagy ez a mohóság bennük. And of course they will then also be practicing, their bhava becomes spontaneous. És persze az ő bávájuk is spontán lesz. And the regulated devotees will also become spontaneous devotees. És a szabályozott baktákból is spontán bakta lesz. Rupa Goswami Bhaktivinoda Thakur explains that those who are regulated devotees, they will need guidance. Rupa Goswami és Bhaktivinoda Thakur azt mondja, hogy a szabályozott baktáknak útmutatásra lesz szüksége. I mean, generally you still need guru at this stage. Általában még mindig kell guru ezen a szinten. And their spontaneity will be a little weaker És az ő spontaneitásuk egy kicsit gyengébb lesz, than those who are already practicing in sadhana bhakti. mint azoknak, akik már a sadhana bhaktin belül is gyakorolják. As things pick up, as prema manifests, then everything becomes sort of equalized. Ahogy a préma megnyilvánul, úgy minden kiegyenlítődik. But I think they use the word crippled. Well, Prabhupada uses the word crippled, that this regulation sort of cripples spontaneity. Prabhupád használja ezt a kifejezést, hogy ez a szabályozottság, ez így megbénítja a spontaneitást. Okay, so now let's move along. As usual, we're late.
Menjünk tovább, szokás szerint késésben vagyunk. So let's move on to the sixth excellence. Nézzük a 6. kiválóságot. And because the sixth and seventh all talk about prema bhakti, so I'll be relatively short. Mivel a 6. és a 7. is a préma bhaktiról szól, relatíve rövid leszek. So, pratipadam purnamrita svadanam enables us to fully taste the nectar for which we are always anxious. Lehetővé teszi, hogy megízleljük azt a nektárt, amire mindig vágytunk. Or it gives a cooling effect to everyone and enables one to taste full nectar at every step. Vagy egy ilyen hűsítő hatás ér mindenkit, és lehetővé teszi, hogy minden lépésnél megízleljük a teljes nektárt. So Nam Sankirtan, the sixth excellence is that it awakens love for Krishna. Tehát a Náma Sankirtan 6. kiválósága, hogy felébreszti a Krishna iránti szeretetet. What was bhav, this inconceivable experience already, ecstatic devotion, now opens up like an opening flower. Tehát ami a bávában egy felfoghatatlan tapasztalat volt, már az is az extázis óceánja, az most kinyílik. And many wonderful things then take place. Sok csodálatos dolog történik. But it is again this cultivation that continues. Megint ott van ez a gyakorlat, vagy ennek a kultiválása. Chanting, here chanting causes, by chanting we want to cause bhav. Itt azt akarjuk, hogy az éneklés okozza a bávát. Here, chanting is as a result of bhav. Itt az éneklés már a bávának az eredménye. And he wants to bring prema. És azt akarjuk, hogy prémát okozzon. Wants to develop my relationship with Krishna. Akarom fejleszteni a Krishnával való Fully kapcsolatot. qualified to enter into Krishna's pastime. Teljesen képesítettnek lenni, belépni Krishna Now, ketteléseibe. I guess that was one thing that I didn't mention is we want to attain this because amit nem említettem, hogy el akarjuk érni ezt, we want to attain this because this allows us to take birth where Krishna is in the material world. mert ez lehetővé teszi, hogy megszülessünk az anyagi világban azon a helyen, ahol Krishna jelen van. For sure. Biztosan. Devotees may talk about exceptions. Bakták beszélhetnek kivételekről. I have not invested 50 years of my life to become an exception. Én nem azért fektettem be az életem 50 évét, hogy kivétel legyen. Too much of a risk. Túl nagy a kockázat. So, this will ensure that we take birth where Krishna is in the material Ez world. biztosítani fogja, hogy ott tudjunk megszületni, ahol Krishna van az anyagi világban. Because it's highly unlikely that we will be able to go beyond this stage of devotion. Mert nagyon valószínűtlen, hogy az odaadásnak ezen a szintjén túl tudunk lépni. I mean, there are certain spiritual reasons why it doesn't work. Ennek vannak lelki okai, amiért nem működik. And if you're doing here, you got 100% És hogyha idáig eljutsz, megvan a 100% on the exam, a vizsgádon, Krishna's exam. Krishna vizsgáján. So, it may be possible that some devotees at this stage, Lehet, hogy valaki már ezen a szinten is eljut oda, but they're exceptional case, and de they're az kivételes. like Krishna wants to do something, Chaitanya Mahaprabhu wants to do something. Who can say? Hogyha Krishna vagy Chaitanya Mahaprabhu akar valamit csinálni, akkor mit mondhatunk? But Lord Chaitanya didn't give us the science of bhakti so that everyone ignores it and tries to become an exception. De az Úr Chaitanya nem azért adta nekünk a bhakti tudományát, hogy mindenki úgy ne törődjön vele és kivétel legyen. So the whole idea is that in order to come here, Nam Sankirtan has to be mature and developed. És a lényeg az, hogy ahhoz, hogy eljussunk ide, ahhoz a Náma Sankirtannak éretnek és fejletnek kell lennie. And then here you take birth on that planet where Krishna is. És akkor itt megszületsz azon a bolygón, ahol Krishna jelen van. And then here you associate, the gurus become Krishna's eternal associates, És itt a gurujaid Krishna örök társai, maybe spiritual masters, lehet, hogy a lelki tanítómestere, and by their different type of, now it's not like this, but
part of Krishna's lila association, akkor már nem így vagyunk ott, hanem Krishna lilájában vagyunk és társaságában, then prema comes. és akkor jön a préma. How? By hearing about Krishna. Hogyan? A Krishnáról való hallás által. By hearing them chant about Krishna. Ha halljuk, ahogy énekelnek By Krishnáról. your chanting about Krishna, because you have bhava. Hogyha te énekelsz Krishnáról, már van bávád. So then it comes. És akkor jön. And then when you have prema, then you can start to, and everything matures, then you can enter into Krishna's pastime. És amikor megvan a préma, akkor minden éretté válik, és be tudsz lépni Krishna kefteréseibe. It's a real science. Egy igazi tudomány. So Purna Amrita, so it's the full nectar. Purna Amrita azt jelenti, hogy a teljes nektár. So before we were talking about Ananda. Korábban az Ánandáról beszéltünk. Now this is the full Ananda. Most ez itt a teljes Ánanda. But it's Amrita. De ez Amrita. Ananda means bliss. Ánanda azt jelenti, hogy gyönyör. Amrita is something else. De az Amrita Amrita means az valami nectar. más, azt jelenti, hogy nektár, nektári gyönyör. So there's bliss and nectar. Van gyönyör, van nektár. I don't know what hierarchy you use the words in. Nem tudom, hogy milyen hierarchiában használjuk a But szavakat. here Lord Chaitanya's usage is that Purnamrita, is higher than Ananda. De itt Chaitanya Mahaprabhu úgy használja, hogy a Purnamrita az magasabb rendű, mint az Ánanda. And yes, Amrita means it never ends. There's És no igen, death. Amrita azt jelenti, hogy nincs vége, nincs halál. Purnamrita. So this is the last stage of devotional service. Ez az odaadó szolgálat utolsó szintje. It's Purna because it also contains all the 6 qualities of bhakti. Purna, mert a bhaktinak mind a 6 tulajdonsága benne van. Because when you read Nectar of Devotion, on the first page, Rupa Goswami lists the 6 symptoms of devotional Mert hogyha service. olvastad az odaadás nektárját, akkor az első oldalon Rupa Goswami felsorolja az odaadó szolgálat 6 jellemzőjét. So the first 2 is that it gives relief from material distress and the beginning of auspiciousness. Az első, hogy az ember megszabadul az anyagi szenvedéstől, és elkezdődik a kedvezőség. And that's sadhana bhakti. És ez a sadhana bhakti. Now the 2 symptoms of bhava bhakti Aztán jön a bhava bhakti 2 szimptomája, puts one into transcendental pleasure, hogy az ember transzcendentális boldogságot tapasztal, but it's rarely achieved. de ritka. So if you remember, I'd mentioned that before. Ha emlékeztek rá, ezt korábban említettem. Bhagavatam verses there is, Van a Bhagavatam vers. you want to become a Brahma? Brahma akarsz lenni? You want a universe? You want anything? Akarod az univerzumot, bármit? So Krishna will give you anything. Krishna bármit megad. And devotee may be tempted with access to all kinds of material opulence. És egy baktát kísérhet mindenféle anyagi gazdagság. Prabhupada said of Jayananda Prabhu initially, well, if he had any material desire, he will go to the heavenly planets. Prabhupada először azt mondta Jayananda Prabhu kapcsán, hogy ha voltak anyagi vágyai, akkor a mennyei bolygókra ment. If you have Krishna will give anything. Krishna mindent megad. But if you want this, De ha ezt akarod, Krishna rarely gives it, Krishna ritkán adja, and he only gives it after making you wait for a long, long, long time. és csak azután adja, hogy hosszú ideig várakoztatott. You may have noticed. Észrevehettétek. And then Prema Bhakti has 2 stages. És a Prema Bhaktinak 2 jellemzője van. They even laugh at this idea of being liberated. Még nevetnek azon a gondolaton is, hogy felszabaduljanak. Don't care, I'm in the material world, I'm in the spiritual world, doesn't Nem matter. érdekli őket. Az anyagi világban vagyok, a lelki világban vagyok. But this is the only way to actually attract Krishna. De ez az egyetlen dolog, ami igazából vonzza Krishnát. Bhava Bhakti, Krishna will show himself to you. A Bhava Bhakti során Krishna megmutatja magát neked. Prema Bhakti, you attract Krishna. A Prema Bhaktiban te vonzod Krishnát. See him more or less on demand. Tehát amikor csak akarod, láthatod. So, therefore it's Purna.
It's ezért complete. purna, teljes. Purnamrita Svadanam. And it gives Ashvadanam. Purna, Amrita, full nectar, and it gives a great, extraordinary taste. És ászvádan azt jelenti, hogy rendkívüli ízt nyújt. This is a wonderful phrase Prabhupada uses, the taste for which we are always anxious. Olyan szép ez a kifejezés, amit Prabhupád használ, hogy ez az íz, amire mindig is vágytunk. So we started off, Rasavaisa. Ezzel kezdtük, hogy Rasavajsa. We want rasa, we want taste. Akarunk rasszát, akarunk ízt. It's the taste we're looking for in the material world. Ízt keresünk az anyagi világban. But it always ends up turning sour. De mindig a végén savanyú. We thought it was going to be good, but it Azt ends up gondoltuk, hogy being jó bad. lesz, de rossz lett. And it's the taste that we look for in devotional service. És ízt keresünk az odaadó szolgálatban is. Now at least we're getting something, and if we practice bhakti, we get enough to stay here and progress forward. Most már kapunk valamit, és hogyha gyakoroljuk a baktit, akkor kapunk eleget ahhoz, hogy itt maradjunk, és menjünk tovább. But we're looking for that taste. De keressük ezt You know, az from the ízt. very beginning, we tell everybody, yes, it's about getting love of God. Az elejétől fogva ezt mondjuk mindenkinek, hogy ez So, az Isten szeretet elnyeréséről Where is szól. that love of God? Hol van ez az Isten So we szeretet? want that taste. Akarjuk ezt az And it's ízt. the same taste we're looking for in Bhava Bhakti. És ugyanezt az ízt keressük a Bhava Bhaktiban. When one attains transcendence, but it's still not complete. Mikor valaki eléri a transzcendens, de még nem Is teljes. this ever over? It's like a Van ennek never vége. ending. It's like one of these libraries. You just keep going through it, and you never get to the end of the story. Mint egy ilyen hatalmas könyvtár, csak lapozol, olvasol, de sose érsz a történet végére. And you come to platform of prema. És akkor elérjük a préma szintjét. And are you ever satisfied with the taste when you get to prema? És van, amikor elégedett vagy az ízzel, amikor eléred a prémát? No. Nem. They said you were going to chant and be happy. Azt mondják, hogy énekelj és boldog leszel. You're constantly in anxiety trying to get more and more taste. De mindig teli vagy aggodalommal, hogy több és több ízt akarsz. And it's because the material taste is so dissatisfying, Vagy mert az anyagi íz annyira nem kielégítő, or on the other side, because the taste of prema is so wonderful that you just can't get enough of it. vagy mert a préma íze annyira csodálatos, hogy sosem elég. But anyway, this is what our souls are looking for. De minden esetre ez az, amit a lélek keres. So pratipadam at every step Tehát pratipada minden lépés. means that it's not like what we experience here. That prema is always there. Ez azt jelenti, hogy ez nem az, amit itt tapasztalunk. Ez a préma, ez mindig ott van. Every step, Minden lépésnél. every minute, every hour, every day, it's increasing. Minden pillanatban, minden órában, minden napban fokozódik. Ever increasing dynamic in the way that everything decreases here. Egy örökké fokozódó dinamika, épp úgy, ahogy itt meg minden csökken. Here's the stand, 5 years from now you got to change the canvas again. Itt van ez a sátor, 5 év múlva le kell cserélni a Everything. The vászont. trees grow, they fall down. A fák nőnek, aztán kidőlnek. Whatever, the whole planet, bhutva praliyate, Az egész it comes to bolygó. an end. So in the way that things deteriorate here, in the same way everything just expands. Ahogy itt minden megsemmisül, ott minden csak fokozódik. There's no such thing as deterioration. Nem létezik ez a dolog, hogy And one reason is because there's no past. És ennek az egyik oka az, hogy nincs múlt, There's just present. csak jelen van. Therefore everything continues to exist Ezért minden továbbra is létezik, because everything's in the present. mert minden a jelenben van. So, and whether internally or externally, that prema is there. És vagy kívül, vagy belül ez a préma, ez ott van. Pratipadam at every step. And in the material world, such an advanced devotee, he just sees everything. Stavara, Jangamadeki, moving, non-moving, everything just reminds you of Krishna. És pratipada minden lépésnél a bakta bárhova néz, minden Krishnára emlékezteti. Even the devotee, prema bhakta, he sees Kamsa. Oh yeah, he's very important. We really need him.
Egy préma bakta, ha meglátja Kamszát, akkor is azt gondolja, hogy ó, nagyon fontos rá, nagyon is szükségünk If van. he's not here, Krishna's not going to take birth. Ha nincs itt, akkor Krishna nem fog megszületni. Anyway, why don't you kill the other kids, and so that way Krishna will take birth quicker. Miért nem ölöd meg a többi gyereket, és akkor Krishna gyorsabban meg fog jelenni. So for him, everything is just the death. Well, no one dies anyway. Számára a halál, hát úgyse hal meg senki, nem számít. So everything that happens in everyone is just part of Krishna's lila. Minden, ami történik, az Krishna lilájának a része. And pratipadam. And it's like the metronome of the spiritual world. És pratipadam, ez olyan, mint a lelki világnak a metronómja. Okay, another plate of Mahaprasadam. Egy másik tálca Mahaprasadam. Shri Kanta Paramapurusha Kalpatravo Druma Bhumish Chintamani Gana Mai Toyam Amritam Kata Ganam Natyam Gamam Api Vamsi Priyasaki. Here, Kata Ganam Natyam. Every step is a dance. Itt az áll, hogy minden lépés tánc. Ashvadam, apitadashvadam, apicha. Everything is very, very tasty. És minden nagyon ízletes. And Vamsi Priyasaki, and the whole dynamic of the spiritual world is being organized by this prema. És az egész lelki világ dinamikáját ez a préma szervezi. I won't read it. It's long. So Nem olvasom el a hosszú. okay, we're 1 minute over, Egy perccel but I túlmentünk, still have to do the last excellence. de még mindig van az utolsó kiválóság. And there's still one caveat with this. Caveat. One, Csapda? huh? Csapda? Csapda? Shabda. Not, well, sort of. Condition. Még mindig van egy feltétel itt. Condition, more like a condition. And that is that this prema is in Vipralamba. Ami az, hogy ez a préma, ez a Vipralambában van. Prema in separation from Krishna. Préma a Krishnától való távollétben. Yes, you can see Krishna, Igen, tudod látni Krishnát, but okay, now you came from Bhava and you're getting into the dynamic of prema. tehát jöttél a bávából, és most belépsz a préma dinamikájába. So get used to it. This works in this way. It has these two poles. Szokd meg, hogy itt két pólus van. Vipralamba, Sambhoga. Vipralamba és Sambhoga. Separation, meeting. Távollét és együttlét. Sure, you can call Krishna and meet him, Persze, tudod hívni Krishnát, tudsz vele but he will találkozni, disappear de aztán el fog menni. and he'll leave. Elmegy. And that will increase your prema. És ez meg fokozni fogja a prémádat. This is, we were speaking about that. So, and this prema is not really yet so mature. És ez a préma még nem annyira érett. It needs to mix. I mentioned last week, Vibhav, Anubhav, Satvikabhav, and so on, Vyabhichari. It needs to mix and mature. Múlt héten említettem, hogy keverednie kell ezekkel a különféle bávákkal, és érnie kell. You've got all your ingredients, Megvannak az összetevők, and you started putting the main things together. elkezdted a fő dolgokat You got összerakni, the subjis in and everything, benn vannak a zöldségek és minden, but you got to put the chants. de kell a csonsz is. No chants, then it's paka. Ha nincs csonsz, akkor paka, Or, no, kacha, excuse me. kacsa. Then it's kacha, and when you put in the chants, then it becomes paka. És amikor beleteszed a csonszt, akkor lesz paka. So the prema becomes tasty Tehát a préma ízletes lesz. when it's mixed with these other types of bhavas, Amikor keveredik a különféle bávákkal, and that then enables rasa. és ez lehetővé teszi a rasszát.
And when rasa manifests, when your mellow really becomes mature, És amikor a rassa, az íz, az igazából érett lesz, well, that's when you can step into Krishna's pastime. akkor tudsz belépni Krishna Because up kettelésébe. until then, your place is not fully clear. Addig a helyed nem teljesen világos. It's eternal, Örök, but still you have to develop it to get there. de még mindig ki kell fejlesztened So ahhoz, you hogy can odajuss. think about that for a while. Gondolkodjatok el ezen. So that is the sixth excellence of Nam Sankirtan. 6 kiválósága a Náma And Sankirtannak. the seventh is the other side, Sarvatma Snapanam. A 7. a másik oldal, a Sarvatma Snapanam. Bathes the self, completely purifies the self. Fürdeti az önvalót, teljesen megtisztítja az önvalót. Enables us to fully taste the nectar for which we're always anxious. Well, that's there. Sarvatma Snapanam. Excuse me. Sarva Atma Snapanam. Sarva, here is translating for everyone, Szarva, itt úgy van fordítva, hogy Prabhupada's mindenkinek. translation, and Atma Snapanam, the bathing of the self, Az önvaló fürdetése, or actually the showering of the self. vagy a zuhanyzása, az önvaló zuhanyzása. So, what happens when your existence is showered by love? Mi történik, amikor a létedet a szeretet zápora éri? Sarvatma Snapanam. We've gone from Pratitabam Purnamrita Shwadanam now to Sarvatma Snapanam. When that chanting just increases, and it continues. It's like a motor. It just gets increases more and more. Tehát amikor az éneklés olyan, mint egy motor, és csak egyre így erősödik. Now our experience of motors is that you put in energy in order to overcome a certain momentum. Nekünk a tapasztalatunk a motorokról az, hogy befektetünk valamennyi energiát, hogy egyfajta lendületet kapjon. And decrease and immediately it will stop. És hogyha nem tesszük be ezt, akkor megáll. But at most, you got to keep putting in all this energy in order to move along. De mindig kell betenni ezt az energiát ahhoz, hogy menjen tovább. Here, it's just you put in energy and it keeps increasing and increasing and increasing. Itt meg arról van szó, hogy beteszel valamennyi energiát, és onnantól csak így fokozódik, megy So, és megy és megy. in medieval times they had this concept of this perpetual motion machine. Középkorban jött ez az örök mozgó You elképzelés. start it and it will keep moving. Hogy elindítod, és aztán mindig mozdulni fog. And then nowadays they have this free energy machine. És manapság van ez a szabad energia misszió. In other words, that it should just, you get energy and you don't have to put anything in. Vagyis, hogy kapsz energiát, anélkül, hogy be kéne tenned bármit. Here, this is, you're putting in the energy of Nam Sankirtan. Itt befekteted a Náma Sankirtan energiáját. That is giving you energy for more Nam Sankirtan. Ez ad energiát további Náma And it's Sankirtanhoz, increasing your spiritual experience és more fokozza a and more. lelki élményeidet. And so Atma, És így az átma, the senses, the az mind, érzékek, az the elme, az intelligence, the intelligencia, soul, a lélek, everything becomes, we spoke about it, I won't get into it now, this Tadatma or Bhavatma. Már beszéltünk erről, most nem fogok belemenni, ugye van ez a tadátma vagy bhávátma, You put the iron rod into fire mikor a vasat beleteszed a tűzbe, and it becomes fire. és tűz lesz. Here, there's no taking out, you put in the rod, that's it, it's gone. Itt nem veszed ki, nem, berakod a tűzbe a rudat, és aztán kész. Ott van. And you become fire.
És te leszel a tűz. Completely. Teljesen. And it doesn't go out. És nem alszik ki. In fact, the fire just increases all the time. Sőt, csak egyre fokozódik. So a devotee's whole being becomes transformed by prema. Tehát a préma az ember teljes lényét transformálja. And this is what we're made of. És ebből vagyunk. It's just taken this long to actually get rid of all of that covering of matter and false ego. Eddig tartott, hogy megszabaduljunk mindettől a befedettségtől és hamis éntől. To just get back to what we actually are. Hogy visszajussunk oda, amik valójában vagyunk. So it just transforms, prema again transforms us to who we really are. Tehát a préma igazából átváltoztat bennünket azzá, akik valójában vagyunk. In one thing it's a really big thing. Egy szempontból ez egy igazán nagy In dolog. another it's not a big És thing. egy másik szempontból egyáltalán nem nagy dolog. That's the way things were Így voltak a dolgok some time ago. valamikor, Now we've just finally come full circle. csak végre körbeértünk. So one is really purified. Az ember igazából megtisztul. And you become a real pure És devotee. egy igazi tiszta bakta. That's called being a pure devotee. And snapanam, as I mentioned, it's a shower. És hogy említettem, a snapanam az egy zuhany, vagy egy And zápor. up to now we just keep talking about ourselves. És mostanáig magunkról volt szó, But in this snapanam, Krishna comes and takes a shower. de ebben a snapanamban jön Krishna, és ő megfürdik. Krishna wants to be bathed in devotees' prema. Krishna akar a bakta prémájában fürdeni. Because everyone's prema is unique. Mert mindenkinek a prémája egyedi. Because we're all unique individuals. Mert mindannyian egyedi élőlények. And that's Krishna's greed, is that he wants to taste the uniqueness that we all have to offer. És Krishna mohósága az, hogy megízlelje azt az egyediséget, amit külön-külön ajánlani So tud. here Svarupa is now complete. Itt a Svarupa már teljes. As I mentioned, you're fully matured. Ahogy említettem, teljesen érett vagy. I mean, it's something like, growing up. Olyan ez, mint ahogy felnő az A ember. child goes through stages, and then even as a teenager, A gyerek különböző szinteket él meg, aztán tínédzser lesz. and sort of when they hit about 20 or something like that, then that's their mature age, they've matured. És amikor olyan 20 éves lesz, akkor ez az érett kora, éretté vált. They're like that for a while, and then it's downhill Akkor egy after darabig that. ez van, aztán megy lefele. So this stage of full spiritual maturity, Tehát ez a teljes lelki érettség szintje. Sarvatma Snapanam. And now, because one is spiritually mature, one is then eligible for Krishna's pastimes. És mivel valaki lelkileg érett, akkor alkalmas arra, hogy belépjen Krishna Then you ketteréseibe. step into Krishna's pastime. És akkor belép Krishna ketteréseibe. And then it continues forever. És akkor folytatódik örökre. So Lord Chaitanya finishes commenting here on this shloka. Az Úr Chaitanya azzal fejezi be a magyarázatát ehhez a slokához, And these perfections here. és ezekhez a He says, tökéletességekhez. Krishna premodgama premamrita ashvadhan Krishna prapti sevamrita samudre majan. The result of chanting is that one awakens his love for Krishna and tastes transcendental bliss. Ultimately, one attains the association of Krishna and engages in his devotional service as if immersing himself in a great ocean of love. Az éneklés eredményeként az emberben felébred a Krishna iránti szeretet. Transzcendentális boldogságot ízlel meg, végül pedig elnyeri Krishna társaságát, és odaadó szolgálatába kezd, mintha a szeretet hatalmas óceánjába merülne. Bhaktivinoda Thakur has a concluding statement. Bhaktivinoda Thakurnak van egy záró He gondolat. says, Lord Chaitanya said this Sarvatma Snapanam for a particular reason. Azt mondja, hogy az Úr Chaitanya ezt a Sarvatma Snapanamot egy konkrét céllal mondta, And remember, we translated Sarva as for everyone. és emlékezzetek rá, hogy a szarvát úgy fordítottuk, hogy mindenkinek,
In one sense, it could have ended here. Egy szempontból itt megállhattunk volna. Because you're ready. This is prema. Ez a préma. And technically, there's even more after here. És technikailag van több ezután is. So Bhaktivinoda Thakur says, why did he say that? És akkor Bhaktivinoda Thakur mondta, hogy de miért mondta ezt? Because some people will say, well, isn't all this about spiritual bliss selfish? Mert valaki azt mondta, hogy hát ez a sok lelki boldogság vagy gyönyör, ez önző. Isn't it against the selflessness of spirituality? Hát ez nem ellentmond a lelkiség önzetlenségének? Ultimately, you're supposed to be selfless. Az lelkiségnek Krishna önzetlennek kéne consciousness lennie. means being selfless. Krishna tudat azt jelenti, hogy önzetlenek vagyunk. So he says no. Azt mondja, hogy nem. So he says sarvatma snapanam. This actually means this ecstasy and the transcendental enjoyment is incidental to a devotee's mood of giving. És azt mondja, hogy ez az extázis, ez a bakta adásával van összhangban. And then he explains. És ezt elmagyarázza. In other words, it's all about giving. Ez az egész adásról szól. And giving is ecstatic. És az adás az extatikus. Especially when you have the opportunity to give to God. Főleg, hogyha valakinek lehetősége van Istennek adni. And of course, when we give to God, we give to everybody else. És persze, amikor Istennek adunk, akkor mindenki másnak is adunk. So, but he says, but by Nam Sankirtan, a devotee awakens his swarup as a manjari. De azt mondja, hogy ezzel az adással, a Náma Sankirtan által az ember felébreszti a hangulatát, mint egy manjari. Manjaris, they don't even, they're so selfless, they don't even want the bliss of being with Krishna. A manjarik annyira önzetlenek, hogy még azt a boldogságot sem akarják, ami a Krishnával való együttlét nyújt. As we mentioned before, they just want to be with Srimati Radharani. Ahogy korábban említettük, ők csak Srimati Radharanival akarnak lenni. And yeah, Krishna is also there. De hát Krishna is ott van. Well, there's a nice story, since we're going over time anyway. Már úgyis túlfutottunk az időn. When Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur was visiting Radhakund. Akkor Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur a Radhakundhoz látogatott. And there was this well-known Vaishnav merchant. Volt ott egy jól ismert kereskedő, Vaishnav And he was doing Dandavat Parikrama of Radhakund. aki Dandavat Parikramát csinált Radhakund körül. And so devotees were saying, oh Guru Maharaj, look, this, even though he's so rich, he's so devoted. És akkor a bakták mondták, hogy nézd, Guru Maharaj, itt van ez a bakta, és annyira gazdag, de még mindig olyan odaadó. So Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, okay, but you know the difference between him and us? És akkor mondta, hogy jó, de tudjátok, hogy mi a különbség közte és köztünk? Devotees proposed different things. A bakták különböző dolgokat mondtak. He said, he worships Radharani because she is dear to Krishna. Azt mondta, hogy ő azért imádja Radharánit, mert Radharani kedves Krishnának. We worship Krishna because he's dear to Radharani. Mi pedig Krishnát azért imádjuk, mert kedves Radharáninak. So, no, we're not in it for the bliss. Szóval nem, minket nem a boldogság érdekel. But it's still blissful. De még mindig What can boldogságra you do? teli. Mit lehet tenni? It's Krishna's mercy. Krishna kegye. And he said the manjaris, they're just service personified. That's all they do is serve. És a manjárik, ők a szolgálat megtestesülései. Máshogy csinálnak, csak szolgálnak. But you can't get this with any, you can be a yogi who's given up 1,000 universes, you can't become a manjari. Lehetsz egy jogi, aki feladott 1000 univerzumot, de ettől nem leszel manjári. Unless you go through this stage. Ha nem mész keresztül ezeken a szinteken. Therefore, although it may be that devotees are experiencing transcendental pleasure, but they're the most selfless persons. De lehet, hogy a bakták tapasztalnak transzcendentális boldogságot, de ők a legönzetlenebb személyek. So, that concludes verse 1. És ezzel a végére értünk az These első are the versnek. 7 excellences Ez a 7 kiválóság, on this messy board. ezen a zavaros táblán.
And all I can say is Parambhajayate Śrī Śikṣāṣṭakam. És csak ennyit mondhatok. Let's say it all together. Parambhajayate Śrī Śikṣāṣṭakam. Śrī Chaitanya Mahaprabhu ki jai. Okay, next week we will continue next verse. Következő héten folytatjuk a következő verssel. And maybe more. És lehet, hogy tovább is Hare hallgatunk. Krishna, thank you all very much. Köszönöm mindenkinek. Jai Srila Prabhupada ki jai. Yeah.